Ez itt a Morning Show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Jó reggel! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyé Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Morning Show! A Klassz FM-en. 6 óra múlt 14 perccel, jó reggelt, itt vagyunk, öltözünk, készülünk. Igen, de anya, itt vagyunk. Igen, nagy, mindjárt indulhatunk. Tűrd az inget, mindjárt indulhatunk az iskolába. Megetted a kakaót? Hú, de hülye vagyok. Megettem ezt a mambó szeletet a Laci asztaláról, vagy mit, de nem kell. Mamma. Én tettem maga, kérdeztem, hogy jeleztem, kéred? Jeleztem Balázsnak, mondjam, még jeleztem neki, hogy nem kérem. Fáj a fogam, megőrülök, beleragadt a fogamba, és fáj. Érzékeny a hidegre, vagy az édesebb. Az édes. És nem. Az a rossz, hogy ezt meg se tudod csináltatni, mert nem az van, hogy Lukas, érted, és bele... Rettenesen, én marja az édes, és beragadt oda, tudod, ez a maoma, vagy kaoma, az, vagy lambada, vagy bambi, vagy mi a szar ez, amit ettem. Ez a büntetésem, hogy mindenkibe belezabálok. Ez volt a csapda, a róka csapda. Ha ki akarunk vele tolni, biztos, hogy oda teszünk valamit reggelre. Na, amikor bekaptam, nagyon bántam, amikor 4 kiló fölragadt így a fogamra, és most így nem tudom leszedni. És érzem itt elől is, hogy tudod, az édes az annyira durva, az a cucc, hogy én nem nagyon szoktam javasolni a fogyasztását a gyermekemnek. Ebben szerintem semmi természetes nincs. Ez csak szintetikus. Ez egy ételszínezék, ételízesítő, e-bomba. Az biztos. Nem is tudom, miért ettem vele. Ugye reggel mindenbe leszem. Az, mert bejössz mindig reggel, és akkor így felméred, ugye. Éhes vagyok. Igen, belehallgatsz a rádióba, igen, akkor már megy a zene, jó, annyi időnk már nincs, hogy csináljak egy zavot, vagy valami hosszú távot, mit tudnék feltépni most, és betömni a számba. Nézd már, itt egy mamam. Itt egy mamam, vagy mi az Isten ez, igen. Na mindegy, úgyhogy ezt Latinak hoztad? Nem, hanem egy ilyen újság melléklete volt, én nem szerettem az ilyeneket, kérdeztem, hogy Janit mondta, hogy ő a szájában nem veszi, akkor mondom, Lacinak jó lesz. Így, de te lettél az áldozat, és ez azért jó, mert most még csak a fogad fáj, de egy negyed óra múlva a gyomrod is fog. Igen? Aha. Pfú, soha többet ilyet. Soha többet. Bármit megbánok, meg bármilyen elnézést kérek, de ezt nem hallok. Anya. Na mi újság, minden oké, mindenkivel, minden a rendben. Legnagyobb rendben van, segítséget kérnék most rögtön. Na. Ma reggeli autó felirat. Tudjátok, hogy vannak ezek a hátúra beragasztatók, igen, és igen, a táblák. Igen. Jó fejeskedő? Várjál. Egy piros Suzuki-n volt. Nem fogok ön miatt fizetni. Aha. Segítsetek. Ez azt jelenti, hogy ne menj a seggébe, és ne told, hogy ő menjen gyorsabban, mert nem fog miattad fizetni. Mit? Büntetés, gyorshajtást, vagyis ne menj bele a fenekébe. Attól nekem nem kell gyorsan menni. De ugye az van, hogy van, ha lassan megy egy autó, akkor azok, akik gyorsabban mennének, belemennek a segébe, és tolják, hogy villognak, menjél már. És ő azt, hogy lassú vezető, és kiírta, hogy nem fog miattad gyorsabban menni, vagyis megszegni a sebességhatárt. Én is utálom ezeket a feliratokat, gyűlölöm. Tényleg, annyira szellemtelenek. Hát most annyira megleptél. Nem vicces. Ez a ne gyere be a seggembe, nem megyek miatta gyorsabban, ne tolj le az útról, akkor se tudsz sietésre bírni. Én legalábbis ezt így fordítottam. Akkor lehet, hogy megy mögötted, vagy megy mögötte valaki, elkezd villogni, tolja, ezért többet fogyaszt a Suzuki, mert hogy gyorsabban halad. És ez is egy olvasat, ez is lehet, hogy nem nyom kettes padlóüveghang 80, nem váltja el, mert akkor mint a 1 litivel többet teszik. Vagy nem fizet büntetést, nem tudom. Aha. Hát csak ez lehet. Hát mit jelenthetne még? Vagy belemész, mert én arra gondolkodtam, vagy azon gondolkodtam. Akkor azt fizet, aki belement, nem? Igen. Hát ha asztrás, akkor már nem. Hát, ja, ő már nem. Igen. Ő már nem, igen. Igen, én is arra gondoltam, hogy ha balesetet okozol vele, tehát hogy belemész, akkor nem fog, de azt meg nem ő fizeti, hanem igazad van a biztosító, vagy én. Ha asztrás vagyok most, szegények. Igen, szegények. Aha, de jó, ez jó magyarázat. Köszönöm. Valószínű, ez lehet. Aha. Legalábbis én is láttam már ezt a feladatot, én így fordítottam, hogy. Aha. Mert így maga erről a hang szó. Nem is meglepett, tehát hogy nem fog ön miatt fizetni. De kultúrált távolság. Mert hogy van a vicceskedő, mert amit te mondtál, hogy ne gyere, nem tudom, nem megyek gyorsan miattad, köcsög felirat, az egy igen. Érthetőbb igen. Magyar köznyelv által érthetőben megfogalmazott dolog, ez nagyon intelligens volt, csak nem tudtam hova tenni. Köszönöm. Igen, ez lehet. De nagyon, én sem szeretem ezeket a feliratokat. Nem, olyan nem viccesek, nem? Vagy ilyen erőltetettek, ilyen fú. És általában ilyen Suzuki, Dacia, Renault, ilyen autókon van valahogy mindig. Átnéztem 10 óra 10 perc, mert eljöttem igen. Mellette, mondom, nehogy fizetnie kelljen miattam. Inkább kikerültem, és akkor átnéztem, és 10 óra 10 perc, nagyon elől vagyok, teljesen merevderék.
Ez úgy lenne ez a jó bocs, hogy lassú vagyok, mégis igen. Előtted vagyok. Jaj, ó, jaj. Nem jó, az apám vette. Igen, legalább ki van fizetve. Az még egy picit szellemes. Azon még egy kicsit elmosolyodom, tudod, egy ilyen, hogy az jó. De egyébként szörnyen szemlemtelen. De az lenne jó, hogyha a hátsó ülésen lennének olyan táblák, amikkel válaszolsz ezekre a feliratok, és mindig hátra szólnál a gyereknek, hogy van egy például ilyen, hogy elmész mellett a drágább autóddal, és akkor az övé meg ott volt hátul, hogy ez legalább ki van fizetve, és akkor hátra szólsz a gyereknek, hogy rakja, hogy ez is. Régen lehetett kapni, a tévéshopban árulták, de ez szerintem ilyen 90-es vagy 80-as évek, egy kis dobozkát tudtál venni, egy 30x15 centis doboz, az betetted hátra a kalaptartóra, és előről volt egy zsinórral összekötve, ha annyira emlékszem rá, egy ilyen kis tekerőkapcsoló, ami valamilyen úton ott egy hengert forgatott. És lehetett szívet beforgatni, piros szív, tehát ha mögötted egy csaj ült, akkor piros szívet forgattál, és még volt kettő valami felirat, amikor tudtál üzenni. Az egyik egy középső új. Lehet, hogy egy ilyen középső új, meg még valami, a másik kettőre már nem emlékszem, de a szívre arra határozottan emlékszem, és az ilyen nagy álom volt, hogy ezzel csajozni. Hú, te beállsz a verdája elé a jó. Van egy szíved. És egy szívet kivillant. És egy több dolog, ami elterül a figyelmet a vezetésről. Azt mondjuk nem tudom, hogy ő mivel válaszolt volna, tehát kettőt rád villant, körülbelül ennyire előre felé. Most egyet nyomtam, vagy kettőt, most a szívet mutatja, vagy egy középsúlyat. Áramhat életbe, ezt elszúrtam. De és határozottan emlékszem, hogy ezt így árulták, és lehetett venni. Kocsiban sose láttam, de a tévéshopban ment. Az jó, erre nem emlékszem. Na mindegy, jó van, akkor minden rendben van mindenkivel. Igen, nagyon jó idő volt tegnap. Lehetett bringázni, lehetett minden jót csinálni. A városban olyan levetkőzött nők vannak, hogy igen. Örömre, hát, ne figyelj. Így van. Nagyon jó. Csak az baj, hogy lakásokban. Hát nem. Tényleg, hát most kis én most top, nem láttam. Kis top van miniszoknyával ebben. Én most nem láttam. Én sem bírom. Én ne is mondd, mert már nem bírom. Semmit nem bírok sehol. Figyelj, szörnyű a város. Ne, te ez, szörnyű. Ezt a nők sose fogják megérteni, de ez egy kegyetlenség. Tehát aki ezt kitalálta, hogy ez az egész rendszer ez így legyen, hogy ez egy hülye volt. Hogy igen, hogy nyáron megint öltöznek meg nyári ruhába, meg rövid ruhába, meg akármilyen. Hogy nem szűnik magukat. Monogámia. Egy nem létező intézmény. Komolyan mondom, tehát egy barom volt, aki ezt kitalálta, egy idióta. Verjük meg, utazunk vissza az időbe, és verjük meg. Ne hagyjuk, hogy feltalálja. Nem? Hát, de most tehát értesse meg a nőkkel, hogy ez... Fogadjátok ez el, ilyen. Hogy ez ebben semmi érzelem nincs. Ez nekünk csak a szexről szól. De téged szeretik? Igen. Ez a legjobb, tudod, hogy téged szeretik. De tényleg, léci, ne csináljátok, léci, értsétek csak meg. Ezt most nehogy azt mondd, hogy ha látjátok, ezért is jobb a csador. Nem, az nem, de tényleg annyi jó nő van Budapesten, hogy én is egyszerűen megőrülök, már komolyan mondom, és mindegyik mosoly, mindegyik engem akar, mindegyik... Jó, az más, hát az esetleg. Mi erről nem tudunk beszélni. Az a baj, mi meg Ferivel áldozom az ötöszkedő, hogy mindenki mondom. Meg akarja kapni a telefonszámodat, az komolyan e-mail címedet, egy aláírás tőled, hogy mosolyog, és cuki, és állandóan egyes székbe kerülnem a villamos, mindig ödöl mellém valaki, és azt mondja, hogy mesélj Balázsról, mesélj bármit, csak mesélj róla, minél többet akarok tudni, és tényleg azt mondja, hogy másfél két méterre vagy tőle, mennyire? Másfél méter, Jézusom, nem bírom. De castingolj, hát lehet, tudod, hogy lehet Robi gitárosa, hogyha... Ja, tényleg. Tehát én az, abban benne vagyok, hogy eljuthatsz Balázshoz, de előtte akkor egy kis felmérőt kell írni. Igen, hát ez tényleg nem is... Igen, nem is megmutassa, hogy szereti Balázst. Igen. Jaj, Istenem, nekik se lehet könnyű egyébként. Kinek a csajoknak? Há, persze. Érted? Nekik tök jó, hát kapnak egy csomó visszaigazolást, jól néznek ki, csinosak, minden pasi megnézi őket. Hát az biztos tök jó, hát most én kirakhatom a mellem, nem néz meg senki. Akkor lehet, hogy mondjuk megnéz, a halál tud azért. Ha így végig sétálnál a körúgottól, hát az egy címlap lenne belőle, vagy itt tudom én, hát egy negyed. Igen. Na megmutatjuk, mi történt velünk tegnap, ha mindenkivel minden oké, és nincs nagyon más, amiről beszélnünk kellene. Ez nem rémlik nekem, mi ez? Mi ez utazós? Hát tegnap mondtam, hogy ugye jövő héten lesz az európai közlekedési nap, 22-e. Már el is felejtettem, olyan szörnyű élmény volt ez tegnap. Hát pedig nem kéne, mert neked dolgod van jövő mindig héten. Úgy érzed, hogy úgy. Ez neked meg kell lépned, vagy akkor jövő héten kedden? Ezt most már bevállaltam, úgyhogy ez... Jó, mert csak ez volt az első kérdés, amikor hazamentem. És Balázs tényleg vonatozni fog?
Balázs kedden maradt a szám. Igen, anya megígérte, hát akkor érted. Sokan hallották, úgy is kell lenni. Vonatozni fog, igen, azzal fog bejönni. Bali Goes to Déli Pályaudvar, ez a projekt. Bali Goes to Kelenföld. Ez a projekt címe. Igen, ugye autómentes nap lesz jövő hét kedden, és felvetette Feri, hogy mi lenne, ha vonattal jönnék. Először kiesett a kanál a kezemből, aztán addig gyúrtatok, amíg végül is nem is tudom, hogy miért ráálltam, hogy akkor felszállás kápolás kéken. Nagyon nem kell gyúrni, valamilyen romantikus pillanatban csíptünk el szerintem. Az a baj, hogy én bipoláris vagyok, és ha pont a felső szakaszban kapsz el, akkor arra bármikor igen mondok. De másnap, mikor már nem vagyok, nem emlékszem. Tehát ez a bipoláris depresszió egyik legnagyobb átka, hogy a felső szakaszban, a mániás szakaszodban mindenre igen mondasz. A gödör alján viszont... Ez ciklikus egyébként? Mert teljesen. Ha el tudnánk csinálni mindig ezt a felső hullámot, akkor ebből azért ki lehet hozni. Ha a tetején vagyok a mániás szakaszomnak, akkor ott mindenféleképpen mindent aláírok, igen, mondok, benne vagyok. Aztán lent a gödör alján már nagyon... Erre figyeljünk fel. Verem a fejemet, mint malacka, hogy miért. Na, szóval, hogy erről az autómentes napról beszélgettünk, és arról, hogy mi lenne, ha vonatoznék, úgyhogy ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Show. Szóval akkor ez jövő hét szerda. Igen. A havenked. Ja, azt hittem, hogy nem figyeltek. De nem fogadjuk el azt, hogy kedden reggel, hogy ez is el volt hozzá erőm, srácok. Nem, srácok. Én erre valamit igen mondok, az egyáltalán nem biztos, hogy megcsinálom, de ez most igen. Ez férfi voltam, ezt bevállalom, én kimegyek kápolnásnyékre, vagy mit tudom. Ezen múlik a férfiasság? Mert okay, akkor, igen, mert akkor, hát én azért elég rendben vagyok, úgy érzem. Te a MÁV arca lehetnél, a BKV év dolgozója, év utazója, nem a év bérlet használója. A BKV-nak egyébként minden évben kellene választani év utazóját, és akkor kapnám, mit tudom én, egy éves bérletet, vagy ilyesmit. Igen. Illene. Hát ez illene. Szépen. Minden évben kisorsolnának egyet. A tisztességes jegyvásárlók és BKV használók között egy év utazója, az milyen jó lenne, nem? Jó, szóval kedden vonatozom, BKV-zom. Jó, nosztalgikus élmények lesznek ezek. Van külön vonatozó szetted? Már összeállítottál valami... Mire valami, gondolsz? Hát valami stylingot. Köldökig felhúzott kis nadrág, betűrtünk és úttörőnyakkendő. Egy mávas sapka, vagy milyen? Mire gondolsz? Szendvicset pakoljál magadnak, innivalót, legyen. Ki tudja meddig gyerekek, tart. 20 km 40 perc. Így van. Elvileg menetrend szerint az lehet 20 km másfél óra. Ugye a MÁV azért mindig tartogat meglepetést. Tehát ez eleve nem értem, hogy 20 km 37 perc. Azért azt megnézem, hogy mit csinálok majd ott a vonaton. Mindenre fel kell készülni, saját WC-papír. Minden. Kézfertőtlenítő. Minden, az nem. Kézmosó. Az is. Saját lajtos kocsival bekötettem. Kis türcsi. Veszek egy vonatot. Az nem. Nem, én is nem vagyok rossz. Kisegítem a MÁV-ot. Ezek a kocsik, amilyen állapotban vannak, szerintem egy szabad szemmel látható összeg feléért is egyébként odaadnák az egész szerelmét. Mondtam, hogy ezen a vonalon gyönyörű új vonatok. Ezen új vonal. Nagyon jó lesz, majd meglátod. Free wifi? Free wifi. Van wifi? Wifi meg vagyok. Folyamatos tájékoztatásra meg vagy. De kód van hozzá. Szerintem rögtön fel tudsz csatlakozni. Én is veletek utazom 1-2-3-4. Mi a kód? Az, hogy filmet ne nézz rajta. Ne tölts le pornót, gyökér. 1-2-3. Na jó, mindenről beszámolok. Tényleg kíváncsi vagyok, hogy milyen állapotban van a Magyar Állami Vasút Társaság, és egyáltalán hogy néz ez ki belülről. Hosszú-hosszú évek óta nem ültem volna. Régen nagyon sokat, úgyhogy megnézem. Hogy állunk, játéka? 2-1. 2-1-re mennek a hallgatók. Húha, gyerekek, ma valaki olyan játszom velünk, aki beveri a szöget a koporsónkba, mert akkor elbuktuk a hetet. Régóta nem átadok már a dobogó legfelső fokán, de erre most minden esély megvan. Nem akarom demoralizálni, aki velünk játszik, de ma legyőzhetőek lehetünk, mert már nem tudunk fordítani, ha ma kikapunk. Ugye? Így van. Mert akkor 3-1, és akkor holnap már csak 3-2 lehet. Ajjaj. Drámai pillanatok elé nézünk. Igen. Hiszen már csak 42-4 az összeszintetek aránya, amire vezetünk, úgyhogy azért annyira ne gondoljátok, hogy jók vagytok. Ha elbukjuk, szerintem rá is megy a hétvégén hangulatilag. Igen, nekem is kicsit olyan péntek érzésem van, de még csak csütörtök van. Jó, na menjünk el hírezni, jó, Ákos elmondja a legfrissebbeket, közben jelentkezzetek játékra, csak azok, akik kemények tényleg, és bírják a nyomást, és bírják a terhet. Jó, hogy... puhák, most üljenek vissza, tényleg tegyék vissza a telefont, hogyha a vezetékesről írnak minket, ha nem, akkor nyomják ki azt a számot, amit betárcsáztak, a szám egyébként 061-555-5500. Így van, jelentkezzetek játékra, mi pedig jövünk, Ákos, híre jutam. Ez itt a Morning Show, a Klassz FM-en. Így van, itt vagyunk. Így van. 10 perc múlva 7 óra. Jó volt, Ákos, fúj egyet. Köszi. Jössz mindjárt újra.
Na nézzük ki a játékosunk, kivel játszunk ma, aki beütheti, ugye beütheti a hetet a hallgatóknak, mert ha ma kikapunk, akkor hosszú-hosszú idő után elvesztettük a hetet, úgyhogy... Vagy? Nyomasszam még, ez már arról, ez már a megfélemlítésről szól. Így is elég ebben a csokiz összegére csinált. Na megnézzük, kivel játszunk ma reggel. A Verhetetlen Rádiós Trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Sziasztok, fiú! Hello! Te jó! Sziasztok. Hangod van, hello! Köszönöm, pedig nagyon korán reggel van igazából meg. Timi, jó helyen vagyok, Timi? Igen. Timi, honnan hívtál minket? Hát Dadról. Már egyszer hívtak titeket innen, de akkor eléggé beégett a fiú, úgyhogy szeretnék ezt most megnyerni. Szeretnék nyerni. És mivel foglalkozol, vagy mit csinálsz? Tanuló vagyok. Majd dolgozom mellette. És mit dolgozol? Hát most egy HR gyakornoki munkám van, és marketinget tanulok jelenleg. Marketinget? Igen. Hát Timinek jó hangja van. Jó hangja van, nagyon jó hangja van Timinek. Szexi, hangja van. Na, jó. Most hagyd abba. Jó, ne csináld ezt. Ne beszélj, ne beszélj. Jó, most te tényleg. Timi, kivel szeretnél? Hát a Janival. Ne vegzálj el, légy. Na figyelj, indítjuk az órát, jó? Oké, köszi. 3-2-1, tessék. Mikor játszottál velünk, régen? Én még nem. Nem. Köszönjük, Timi. Pedig órákig elhallgattuk volna ezt a hangot. Hát nem már. Ugye? Ez nem éri, Jani. Ez nem volt szét. Felejtje meg, na mindegy. Hogy valahol vigasztalj meg. Vigasztalj meg valahogy, Jani. Hogy tudna János megvigasztalni? Mit tudna adni? Egy bögrével meg tudna. Csak? Egy jó bögre. Igen. Vegyétek ki adásból, én ezt nem bírom. Na jaj, hát... Igen? Mennyi idős vagy? Mennyi idős vagy, Timi? 21 éves vagyok. Szanyom. És mit tanulsz a főiskolán? Tudom, hogy már mondtad, de mondd el még egyszer. Marketing. És mit gyakorlatozol? Még nem, még lesz egy fél évem, aztán majd utána. De mondtad, igen, hogy dolgozol valahol. Hát már úgy mellette dolgozom. De most szomorú lettem, nyerni akartam. Picit panaszkodj. Hidd el, hogy nem lennék házas, megvigasztalnálak. Nem, majd a barátom megvigasztalt, ez őket rossz. De ahogy a Bali vigasztalt. Egyszer vigasztalt valakit. Egyszer már Ferit is megvigasztaltam, annyi neki volt keseredve. Felének egy hétig búgott utána a hangja. Azóta köszönöm az Úristennek, hogy megismertem ezt a fiút. Timikém, köszi a játékot, vigyázz magadra. Jó? Hát én köszönöm. Egy brutális 3 másodpercet bírtad, gondolj erre. Jaj, de kedves vagy. Nem azért, hát csak a VS tartásséget. Puszilunk, jó, csáó. Majd még próbálkozom. Jól van. Hello, hello. Sziasztok. Szia, hello. Valaki azt írta, Balázs, ez klassz volt, gratulálok olyannyira, hogy nem is én játszottam. Nem baj. Gyereke, igen, hát ez egy, mi jó, így is hát jó vagyok, de hogy a Jani játszott, csak mondom. Itt Balázs, ez klassz volt, gratulálok. Mondom, hogy a Jani játszott. Nem, semmi baj. Egyébként nem baj, nem érdekes, de a lényeg, hogy hoztuk a pontot. Nekünk ez is dicséret. Hát őt dicséritek. Bárki játszik, engem dicsérnek, ez jó. Viszont így, akkor... Kettő-kettő. Holnap lesz a nagy meccs. Igen, hát Timi nem bírta. Timi nem bírta. Nem bírta sokáig. Igen. Holnap viszont akkor egy nagy mérkőzés. Bizony. Szegény, hogy elszontyolodok. De jó volt hallgatni. De igen. Ugye? 6 perc, pontosan 7 óra, várunk friss közlekedési híreket. Jó, küldjétek nekünk, hogy mi a helyzet az utakon. Mi pedig jövünk Ákos híre után. Hölgyeim és uraim! Öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, folytatódik a show, amelyre az ország ébred. Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Itt
a Klassz FM-en. 7 óra múlt 8 perccel, szép reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk a Klasszon, és belevágunk a reggelbe, kipihenten, frissen, üdén, harmatosan. Igen. Hogy hazudok. Balázs kis monológia, nyomokban igazságot is tartalmaz. Mit csinál ez a fülesen? Miért vagy olyan, mint Lando Keris, ilyen segédje, hogy így óra kéne a kezed, hogy belebeszél. Minden el van intéző, minden le van rendezve. Mi nem veszed fő rendesen, vagy miért van ilyen hülye rajta? Mint hogyha kijátszanánk a lázadókat, de valójában segíteni fogjuk a lázadókat azzal, hogy meglépessenek a Millennium Falconnal, miközben ugye a Boba Fettnek lepasszolták Harrison Ford. Bizony, a rohadt árulók. Lejegelt testén. A rohadt árulók, igen. Egy jó kis Mikey Jackson írja valaki, az volt egy Mikey Jackson, méghozzá Mikey? Egy nagyon jó Mikey Jackson, igen, ez a Dirty Diana, hát ez az egyik, talán az egyik, hanem a legjobb Mikey Jackson szám. Úgyhogy ez nagyon szerettük. Hát nála nehéz egyébként olyan beadni, melyik sok jó van, sok jó van. Igen, sok jó szám van. Forrádon Kapuvár felé a szokásos babakék transport erőmének nem veszed föl azt a füles rendesen, mert nem tudok addig így dolgozni, amíg nem veszed föl rendesen. Ne hagyj rád nézek, neked így jó. Nem próbálok most benneteket kizökkenteni. De ne zökkent ki. Megvannak itt a sémáink, a paneljeink így reggelenként, és szerintem csütörtök magasságban kell az, hogy egy picit jó építsünk. Nem akarok újítani. Picit legyen az egész más. Önálló személyiség vagy, ne hagyj magad befolyásolni. Én veled vagyok. Azt mondja, hogy M3-as Pest felé 117-es kamion az árokban. Még nincs dugó. Mérnek Újfehértó belterületén Bodor az Ivekós küldte nekünk. M7-es 83-as kilométer Budapest felé lerobbant Golf Vesztegel a leálló sávon. Könyves Nándi küldte nekünk. A Kőszegi határátkelőn Ausztria felé 1,5 kilométeres a sor. M35-ös autópályán a Sákútnál van egy trafink. Aztán azt nézem, hogy Hegyeshalomnál most kezdődik a dugó. Csacsa 5000 küldte nekünk, Kőszegi határátkelőnél már valaki azt írja, hogy 3000 méteres a sor, vagyis 3 kilométeres. A Soproni határ is áll, a pláza előtti körforgalomnál a sor vége, ami kb. 4,5 kilométer. Fertőrákos felé próbálok kerülni, rengeteg sorstársammal közösen, nincs ellenőrzés, Fertőrákoson mondjátok be. Zsóka küldte nekünk. Köszönjük szépen, aztán azt nézem, hogy van-e még valami, de nincsen más semmi. Amerikai konvoj tart a határ felé, az kemény, gyerekek. Melyik határ? Jönnek az amcsik, azt nem írtam. Kőszegen már 3, a sogorok ellenőriznek, sogorok bekeményítették, igen. Jani, nem lenne, hogy felnőjél, és most eredményteskedjem, nem viselkedni zavaros kis gyerekkel. Félreértesz, ez egy újabb filmes utalás, Kyklops vagyok, az X-Men filmekben. Igen, Jani, most fordítva vette fel a fülest egyébként. És a kávét megtálta. Tegnap vagy tegnap előtt beszéltél arról, és megint segítséget kérem. Tegnap előtt. Ártatlan vagyok, tegnap előtt beszélt róla. Azért gondolom, hogy a dallamtapadásról lejöttél róla. Dallamtapadás, nekem minden reggel van, ma éjszaka beteg álmom volt, nem beteg. Bellem papadásom, a Zsül is benne volt a beteg álomban. Na, az beteg. De igen, üldöztél egy kerekesszékkel. Egy kerekesszékkel üldöztél konkrétan. Igen, ez volt az álmom, és aztán lecsúsztam egy tűzlétrán, ahova nem tudták követni. Igen. Mindezt egyébként úgy, hogy háborúban voltunk, valószínűleg néztem tegnap a menekülteket, meg a megtámadott határt, és a kettőt valahogy összekötöttem, jöttek az oroszok, és ott voltam a barátaimmal egy szobában, hogy most mi már tudjuk, hogy minket lelőnek. És felvetettem, hogy mi lenne, ha a gyerekesek elmehetnének. Tehát van nálunk gyerekes, nem gyerekes, de mondtam, hogy én maradok, csak hogy menjenek azoknak, akiknek gyereke van, de nem. Elkezdtek üldözni bennünket, és a Zsül is üldözött, kiderült, hogy ő is az oroszokkal van, és konkrétan gépfegyverrel lőttek ránk. Hát Zsül, ne haragudj, és egy kerekesszékben üldözött, én lecsúsztam egy tűzlétre, és aztán kaptam egy fejlövést. Én nagyon sokszor álmodom, hogy lelőnek. Konkrétan, hogy dőlök hátra, már nincs fájdalom, minden lecsendesül, tök nyugi az egész. Valószínűleg egy ilyen előző életbeli emlék lehet, konkrétan valaki. Paf! Jó, hát mondjuk valójában őszintén neked arra van a legnagyobb szansz, egy háború esetben, hogy fejlődés kapjál, tehát, hogy az álom maga egyébként megdöbbentő, mert érzékeled, hogy már nem élsz, egyszer csak minden lecsendesül, megtörténik az, hogy már látod magad, minden nagyon tompa lesz, tehát brutál testen kívül. De akkor Zsül utolért és lepisálta a tetemedet? Nem, Zsül már nem volt, Zsült leráztam a tűzlépcsőn, mert ő kerekesszékült, és én lecsúsztam egy ilyen tűzlépcsőn, én rohantam, és egy orosz katona, paf, szemböli, bam, és végül, és tudtam, hogy már minden. Egy orosz katona, aki hivatalosan nem tartózkodott ott. Hivatalosan nem volt ott, igen, de mégis ott volt.
úgyhogy ez volt az álom. Úgyhogy most dallamtapadásom nem volt. Neked van? Nem, mert tegnap valami érthetetlen oknál fogva, hogy annak idején én nagyon szerettem, de az már jó pár éve elmúlt. Nekem beragadt valami, és azt akartam megkérdezni, hogy lehet kiütni. Mert ráadásul a Bombon együttes nem vagyok James, szegény. Nem vagyok Bond című dala. De ez így mitől jön, hogy nem is hallod meg, nem is hallgatod meg, nem is jön, és reggel úgy felkelsz, hogy tényleg rémlik egy dal. Ez. Hogy tényleg valahogy beugrik egy dal. Miért? Hát ezt én is értem, mondjuk. Érted? Mert egyébként vannak jó dalak is. Ezt hogy tudod betapadni? Hogy tényleg nem vagyok az, de attól nem kéne ez eszembe jusson. Nekem is van egyébként, de nem fogjátok elérni Arrivederci Amore Dolly-ról. Szegények. Komolyan mondom. Ma reggel? Tegnap, igen, tegnap még írogattam a kérdéseket, és rákerestem valahogy egy Dolly-ról, és így darra akartam rákérdezni, és akkor így beugrott. Így beugrott, és akkor így fel akartam tenni azt a kérdést, hogy ezek a bizonyos vezetők, az olasz városok, amiket felsorolnak, ez a Nápoly, Firenze, Róma, Nápoly, Verona, tudod, hogy fel van sorolva, hogy ezek melyik dalban hangzottak, és azóta az agyamba a Dolly-ról jár az összegén. De van, szerintetek a dalok előadóinak is van a saját daluk dollellam tapadása? Igen. Most tehát a szolnokinak Peti fölébred úgy, hogy azt énekli, hogy ez a szexepilem, nem tudom mi a szöveg. A szolnoki szerintem a valami amerikára éve. Vagy szolnoki Peti azt mondja, hogy Rákóczi Feri, Rákóczi Feri. Vagy szolnoki Peti énekli a titkos üzenetet, török Tomi, mit tudom én, a bakancsdal, tehát hogy egymástól vannak dallamtapadásaik, vagy egy előadónak van saját magától dallamtapadása. Fölébred ugye a Bombon zenekar valamelyik tagja, hogy ők saját maguktól énekelnek. És azt mondja, hogy úristen, meg kell hallgatni önmagamat, hogy ne legyen dallamtapadásom. Szerintem a legtöbb dal, amit ők játszottak, a saját, vagy legtöbbször játszott daluk, a valami Amerika. Szerintem azt gyűlölik. Hát én, ha írtam volna egy ilyet annó, és azt, mert azt biztos, hogy azt kellett a legtöbbször eljátszani. Uh-huh. De azután is jött a legtöbb lóvé. Az mondjuk igaz, akkor már lehet, hát akkor nem utálhatnád. Figyelj, hallgass meg, lehet, hogy így ki tudom ütni belőled. Figyelj, hallgass meg. Nem vagyok Bond. Na mit szólsz? Nem vagyok túl. Ez tényleg lett? Ez volt? Igen. Van? Mit hallasz? Most mit hallasz? Nem vagyok Bond. Ne! Igen, akkor addig kihozzak a bikinet. Olyan, az alkatom olyan izé. Hát... Ne, nyilván ezt már ők is megbánták. Szóval, hogy szerintem ezt már ők is megbánták, gyerekek. Higgyetek el, hogy ezt már a török Tomiék is megbánták. Tessék? Azt mondod, hogy van egy hivatalos setlistjük a koncerteken, meg van egy olyan, ami a ne arra vidők, ezt ne. Telefonáljon be nekünk egy magyar előadó, és mondja el, hogy van-e saját dallamtapadás. Kell-e úgy a TNT-ből Ákos, hogy kicsi gesztenye? Uh-huh. Miközben, mint a issza a kakaóját reggel. Vagy Szikora Robi. Ballag a katona, hát akkor, és ezt dúdolja a kis pizsomájában. Hogy érzi úgy Inti, hogy valamelyik TNT dal az övé is, nem csak Ákos. Egy kicsit. Van-e dallamtapadása Intinek, hogy ajaj... És egy be nem kapcsolt mikrofon hangját. De rohadékok vagyunk, nem. Állítólag már egy múltkori TNT koncerten belebeszéltett a mikrofonba. Tehát már élt annyira, hogy kezeket föl. Tehát állítólag ennyire már élt a mikrofonba. Igen, az Ákos biztosan ment, és előre felvették. Hát lémek volt a próza. Na, figyelj, Anna integet. Itt van? Na várj, valaki betelefonált a Bombomból. Halló, Tomi vagy Peti, hello. Halló, sziasztok, jó reggelt! Ciao, hát te ilyen korán fönt, és jó reggelt. Minket hát, hallgatsz ráadásul, hello! Kérdétek, hát ez a hét, ez rémálom egy zenész számára, mert rohangálom stúdióba. De most gyorsan a témához egy őrület, nekem volt egy két szörnyű dallamtapadásom, egyik a Dallas, című. Milyen jó. Az jó volt, tudod? És a másik pedig a gombédezmetből a Baby Hands Up, az, ami egyszerűen az rémálom volt. Katasztrófális. Nekem egyszer napokig Kauma Lambadám volt. És Kauma Lambadám volt napokig, és azt hittem már, hogy megőrülök saját magamtól. Egyszer volt két hét Szaragoza bennem. Igen, hát sajátból egyébként, ami aztán állandóan tényleg az a ez az, ami állandóan valami Amerika eleje. De saját magatoktól is szokott lenni? Tehát kell szúrt föl tényleg, hogy saját, már azt gondolod, hogy úr is most vagy meghallgatom saját magunkat, vagy berakok egy CD-t a kocsiba, de kiüssem a saját fejemből a saját dallamomat. Az a helyzet, hogy egy hosszabb ilyen turné után, igen, sajnos van.
de az rémálom. Tehát, hogyha valaki buszba ezt elkezd valamit énekelni, így benne ragad, akkor ezt közösen verjük szét. Tehát végek, mert minden zenésznek beakad sajnos, hát ez van, ilyenek vagyunk. De hát szerintem a hétköznapi embereknek is vannak ilyen rémes dolgai. Hogyne, és nem érted, hogy miért azzal a dallal kelsz? Te nem tudod megmagyarázni, igen, hogy nem álmodtál róla, nem hallgattad előző este, felkelsz, és egyszer csak bejön egy dal, vagy egy magyar, vagy egy külföldi előadó. És nincs megoldás, hogy miért. Tehát azt mondod, hogy például itt a Family Frostosok időként így azon kapják magukat, hogy... Figyelj, hogyha a mi dalunkokat besogatnak, az nekem az egy kellemes állapot. De nekem nem volt az, tehát egy napja megy a Nem vagyok James, Nem vagyok Bond. Megyen is, hát mi is most készülünk egy nagy történésre majd. Ha már itt vagy, akkor már mondd el gyorsan. Ügyes vagy, de akkor már jó, elmondhatod. A marketing zsenét rögtön lecsapott. 20 éves zenekar azért Atyaisten, 20 évesek vagy. Egyébként néha felébredek, akkor látom már magam, hogy tényleg 20 éves a szerekor, mert szörnyet tudok kinézni, de megpróbáljuk magunkat összerakni szombatra és csinálni egy jó kis bulit. Az a helyzet, hogy most ezen a héten ezzel telnek a dolgok, hogy minden reggel korán kell. Mert ilyet nem szoktam, zenészek nem szoktak ilyen korán kelni. Fura is volt, hogy becsörögtél, hogy ilyen korán itt vagy már. Hát mondom, ez már meg is lepődtem, mondom, ez kicsit ilyen költői volt, hogy telefonáljon az a zenész, de gyerekek 7 óra 20-kor minden zenész halszik. Ez így van, de ez teljesen dolog. Aki fent van, meg is lepődtem. Teljesen normális, csak hát ugye ilyenkor körbejárja az ember az összes tévistidőt, mindenfele rohangál, és hát az előkészületekkel elég sok dolog van, de hát reméljük, hogy minden felkészültünk, a dalok működnek, a közönség is. Lesz a Nem vagyok James, Nem vagyok Bond, mert akkor nem megyek. Szia, Ferikém, figyelj, a végén lesz, tehát addig ott tudsz maradni. Jó, tehát, jó, csak az utolsó dalra. Tehát 1 óra 50 percet tudsz maradni, a végén akkor legfeljebb. A tapsolásért kiszkított. A visszatapsolás. Ez kemény, hogy már ti is 20 évesek vagytok. Azért az ránk nézve is hihetetlen. Kemény. Szóval, igen, akkor kezdtem tévézni, amikor ti alakultatok. De komolyan is, hogyha belegondolok, nagyon durva, és valami amerikai is már 11 éves dal, vagy 12 Asszus. Éves. Tehát ebből látszik, hogy pedig az idős rácok sajnos. Nem jó hírek ezek, de ilyen ez van. 20 év zenélés, 10 év siker. Ez olyan, mint a hullámban, tudod. Egyszer fel, egyszer lehet. Hál' Istennek most megint a csillagat szerencsésen alakul. Na jól van, hát örülünk, hogy beszéltünk. Keveset vagytok úgyis itt nálunk, meg egyáltalán a Klasszon. Ez egy ritka pillanat volt, hogy igen, a Bom-Bom zenekar megszólalta a Klasszon, de örülünk. Ha már becsörögtél, akkor ennyi jár, hogy ezt elmondhatod. Tündérek vagytok, puszi. Jó? Puszi mindenkinek. Akkor nagy kalappal a szombati nagy koncertre, ügyesek legyetek. Puszi mindenkinek, csók. Várjál, a Peti fuvolázik még? Hogy ne fuvolázzak? Kellene egy kis fakultatív oktatás így a Balázsnak triola ügyben, hogy mégiscsak rokon hangszerekről van szó. Igen, mert meg akarja tanítani triolázni. Olyan, nagyon szívesen, Peti föl kell, akkor egyből majd hívni kiterkedik. Mindenképp. Okay. Tomikám, ügyesek legyetek szombaton, puszi, ciao, sziasztok. Köszönjük szépen, ciao. De helyes volt, hogy becsörgött, nem? Hát csak nem segített, tudod? Ez? Még inkább elültette. Most egy picit erősebb. Az a jó, hogy egy egész országnak lett bombondallam tapadása, mivel beadtuk a slágert, igen. Jó, hát majd úgyis, igen. Majd karácsonykor lesz még retro napunk. Akkor most megint külföldi retro nap jön, tehát abban most nem férnek bele, mert magyar volt, úgyhogy most külföldi. Ha majd most a rock retro nap jön, megígérted. Majd, ha beteg vagyok. Nem, a retrónap lesz, hát berakunk egy-két rockot is, külföldi rockot. Hát nem ezt beszéltük meg a múltkori magyar retrónapon, hogy magyar rock retrónap lesz. Arra biztos nem mondtam, igen. Azt igen, hogy lesznek rockdalok, de hogy egy tehát 4 órán keresztül csak rockdalok szólnak, hát azért az minden. De nézd, nem is biztos, hogy itt leszel át a karácsonykor, már a gőzerővel készülsz az aréna koncertre. Havasi koncertre. Igen, akkor már végig, abszolút, igen. Na, Szója elmúlt. Jó. Nem. Azt hiszem, valami friss közlekedési élmény. Most hívjuk föl Dolit. Ja, hát igen, Dolikas beszéljük mindenképpen. Hát, ha neked is elmúlik a dallamtapadásod. Na, azt nézem, hogy van egy friss közlekedési hírünk. Velence, Róma. Ja, igen, mert sok minden történik. Tegnapi, igen, mit szólunk?
Na, hát semmit nem szólunk, igen, ez nehéz. A tegnapi röszkei eseményekhez mit szóltok? Kérdezi egy hallgató. Illetve többen kérdezitek, mellesleg még három országban csaptak össze a migránsok a rendőrökkel, mégis minket támad a világ sajtó. Hívjátok föl Nógrádi Györgyet. Felhívjuk majd, hát minden nap nem hívhatjuk azért, de tervezünk majd vele is beszélni. Hát igen, ez a tegnapi nap, ez nagyon ez kemény volt. Elképesztő. Elképesztő. Hogy mit csinálnak? Hát amit hallottam, az igaz, hogy gyerekeket dobálnak át, hát az egyszerűen nem is értem. Hát egy kis fiút és egy kislány dobtak át, meg is sérültek. Nem nagyon szerencsére ellátták őket, és visszaadták a szülőknek. Ők most nem tudják, hogy végleg lezárták? Tudják? Most már kaptak felvilágosítást? Miért nem indulnak? Ja, nem a végleg lezárást, azt szerintem nem. Nem tudják. Most ugye 30 napra lezárták a határ, de hogy ők tudták, hogy ott nem fognak átjutni. Hát már sejtették. Eleve ugye kapcsolatban vannak egymással a mobiltelefonon keresztül, és viszonylag már kevesen maradtak. Nagyon sokan elindultak Horvátország fel. Egy dolog biztos, hogy ez a fajta viselkedés ez nem áll, nem használ a menekült ügynek. Nem, egyáltalán nem használ, sőt, nagyon rosszat tesz azok akik egyébként nem agresszívek, rosszat tesz azoknak a leginkább szír állampolgároknak, akiknek elképesztő élettörténeteik vannak, és ezt az ember hallja. Ez elfogadhatatlan, hogy így viselkednek. Tehát ezzel olyan szinten ártanak maguknak, és egyáltalán tényleg, amit te is mondasz a menekült kérdésnek, hogy mindenki meg fogja őket utálni. Még az is, aki egyébként empatikus volt velük, és azt mondta, hogy igenis segítsünk, mint ahogy ezt én is mondtam, ez nem megoldás. Ez nem megoldás. Én tudom, hogy nagyon hiányos a kommunikáció, nagyon kevés információjuk van, sok minden rossz dolog történik röszként, de akkor is ez elfogadhatatlan, hogy ezt csinálják. Szóval ezzel maguknak ártanak leginkább. Tehát ez nem egy olyan viselkedés, amiről azt mondják, hogy igen, mi vagyunk a menekültek, segítségre szorulunk, segítsetek nekünk. Hát ezek után ki akar nekik segíteni? Közben pedig rengeteg gyerek, rengeteg nő, rengeteg normális, egyébként békés, értelmes szír is ott ül, akik soha nem fogják megrohamozni a kerítést, mert szerintem egyébként leginkább ők inkább afgánok voltak, szóval, hogy át... Ebből az őrjöngő agresszív tömegből senki nem kér. Senkinek nem. Ez senkinek nem. És az is tény, amit a hallgató ír, mondjuk, hogy valljuk be őszintén, azért ilyen jelenetekre már sor került Macedóniában, Görögországban, Franciaországban, és most mégis ugye az ENSZ főtitkár mondjuk így rajtunkból kéri számon ezt a dolgot, hogy őt sokkolták az események, hogy sokkolták a képen, még korábban nem látott képeket Lesbos szigetéről, ahol gumibotozzák a görögre. Hát olyan, a görögöknél ugyanúgy naponta vannak összecsapások, így van, persze, tehát hogy... Nem tudom, nyomasztó ez az egész helyzet, és nem is nagyon látszik a vége egyébként, hogy itt most újabb kerítés épül, háborús képeket látsz a tévébe, tankok, rohamkocsi, kint van a tech, vízágyú, szóval hogy, hát az egész nagyon szörnyű. Most az a jóslat, hogy más útvonalat keresnek, hát most ahogy átmennek, hogy a Horvátországon keresztül, igen. Amit, hát télen nem hiszem, hogy de regisztráció meg ellenőrzés nélkül ott sem fognak átjutni. Azok az országok is már mind jelezték, hogy meg fogják erősíteni, vagy újra ideiglenes jelleg mondjuk a határellenőrzést bevezetik, tehát, hogy sehol nem fog menni regisztráció nélkül, meg közben, papírok igen, nélkül. Igen, egyébként az a baj, igen, hogy összemosodik minden mindennel. Tehát vannak, akik azért jönnek, mert egyébként valójában nincsenek háborús övezetben, és jönnek, és dobálóznak, közben vannak ott rengeteg olyan élettörténetet olvas. Ugye most volt egy rajz, nem pályázat, hanem rajzolhattak a keletiben. Tegnap pont olvastam, és elképesztő sorsokat, történeteket rajzoltak a falra az ott idéglenesen ott lakószír menekültek, gyerekek, nők. És hát közben látsz képeket, ugye folyamatosan hozzák az internetes portálok Szíriáról, hogy ott valójában tényleg milyen helyzet van, és hogy nincs más megoldás, mint hogy elmeneküljél. Az a foci edző például, akit ugye a magyar operatőr felrugott, egy baromi értékes ember. Most kapott állást és, is. És már állást kapott, és foci edző volt, és értelmes, és több nyelven beszél, szóval, hogy itt is sok minden összemosódik. Én azokat továbbra is nagyon sajnálom, akik valójában háborús övezetből rászorulok, nők, gyerekek, rászorulok, mert akik közben meg gyerekeket dobálnak át, meg könygázzal támadnak, nekik ártanak a legtöbbet. Meg azok az mert emberek, például mit kerülnek a segítségtől. Akik szóval... például a német kormány Berlinbe vittettett vonattal, és többször megállították vészfékkel a vonatot, mert hogy ők nem akarnak Berlinbe menni, ők máshova akarnak menni. Igen. Tehát, hogy ezek, tehát érted ezt?
És ennek igen, mindig hamarabb híre megy a negatív. Én nagyon szeretnék Berlinbe közben menni, csak jelzem. Én nem állítanám meg a vonatot. Persze, közben hall azért az ember olyan híreket, hogy hiányos a tájékoztatás, éhesek, szomjasak, nem kapnak semmit. Én nagyon haragszom, nem engedik át most oda az önkénteseket, nem tudnak vizet osztani, nem tudnak élelmet osztani. Tehát ezek az emberek most két ország között kvázi tulajdonképpen magukra lettek hagyva. A szerbek se tesznek meg sok mindent. Most már vannak olyan adományvonalak, ahol szerb önkéntesek próbálnak egy kicsit segíteni, de a magyar önkéntes a segélyszállítmányai, a víz, az élelem, amiket ők vinnének, nem nagyon jut át. Éhesek, szomjasak, szóval nem tudom, hogy mi a megoldás. De ez nem jó. Nem ez jó, minden esetre érdekes, meg tanulságos látni, ahogy a korábbi álláspontjukat a különböző országok felülvizsgálják, és egészen másképp kezdenek el reagálni az eseményekre, vagy akár Magyarországnak a magatartására is ebben az ügyben. Mert mi segíteni fogjuk őket, mert mi támogatni fogjuk őket, mert mi átengedjük őket, nem úgy, mint a magyarok. Aztán ezek az országok hirtelen egyikétől a másikra bejelentik, hogy ők is határellenőrzést fognak bevezetni. Ugye bírált minket például az osztrák kancellár, és egészen elképesztő módon a holokausztra vont párhuzamot. Ugye? Egy ilyen magyar eset volt, amikor nem mondták meg a menekülteknek, hogy hol viszi őket. Nem, hát na most ők ezt most ugyanezt, de most ők ugyanezt eljátszották. Ugyanezt csinálják, csak nem ők csinálják elsőre. Ugyanezt elmondták, tudod. Mert hogy egy tolmács elmondta, hogy azokon a buszokon, amiken Grácsba utaztatták a menekülteket, nem szabadott tájékoztatást adniuk, parancsba kapták, nem szabadott tájékoztatást adniuk a menekülteknek, hogy hova tartanak a buszok. Szörnyű. Egyébként, igen, ez szörnyű, de az akkor is szörnyű, hogy megtörténhet, hogy emberek, gyerekek sírnak vonatokon, és étlen szomjan 150-en egy vagonon. Tehát ilyet már átélt Európa, és ezeket a képeket szörnyű látni, nincs ember, akinek ne tényleg mondjuk. Igen, de azt is látni kell, hogy ez nem fekete fél ez az ügy. Nem fekete meg fél. Én azt nem értem egyébként az egészben, hogy az Unió azért tudta, és tudhatta, hogy előbb-utóbb ez megtörténik, és elindul a hullám. Hát Afganisztánban azért mi is harcoltunk arról, hogy ezen háborús események megtörténtek, azért mi európaiak is tehetünk, mert ezeket a diktatúrákat mi ugyanúgy segítettünk lerombolni, nem számolva a következményekkel. Tehát lehet mutogatni az amerikaiakra, igen, sok szempontból lehet rájuk nagyon haragudni, de azért mi, európaiak, franciák, magyarok, németek szintén tehetünk arról, hogy ez a dolog ez ebben a formában megtörtént. Hogy nem készült erre az Unió, hogy miért állnak most így ilyen értetlenül? És mondják azt, hogy hát ez most minket meglepett, okay. Hogy most hirtelen Szíriából elmenekül X millió ember. És mondjuk nem egy török menekültáborban akar 3 évig tengődni, mert nagyon sok mindenki forgatott török menekültáborokban, hát ott nem akarsz élni. Szóval embertelen körülmények. Több millióan ott laknak, és embertelen körülmények között, és az ENSZ megvonta a támogatást, és éheznek, szomjasak, betegek, szóval szörnyű. Onnan nyilván el akarnak jönni, hiába már nem Törökország háborús övezet, mi is el akarnánk jönni, és te se egy menekültáborba akarnál élni. De hogy nem készült erre föl az Unió? Hogy nem tudta azt, hogy előbb-utóbb egy brutális emberhullám indul majd meg Európa felé? Nem tudtuk, nem láttuk, hogy ott háború van, nem lehetett erre már évekkel ezelőtt felkészülni? Mióta tartanak ezek a háborúk, nem? És most mindenkit meglepett ez a menekült áradat. Úristen, jönnek. De hogy? Tehát én ez egészet nem értem egyébként. Hirtelen ezek az emberek megjelentek? Dehogy is, évek óta háború van. Szíria konkrétan szét lett bombázva. Tehát, hogy nem? Hát igen, csak amikor megdőltek ezek a diktatúrák, amik gyakorlatilag visszatartó erőként funkcionáltak, és onnantól kezdve gyakorlatilag kinyíltak a határok, meg hát azért nem szabad elfelejteni például mondjuk az öböl országoknak a felelősségét ebben a dologban, akik ugye nagyon gazdagok, rengeteg pénzük van, iszonyatosan sok természeti kincsük már elsősorban nyilvánvalóan olaj, és mégis azt mondják, hogy ők pénzzel támogatnak, de az országok területére nem engednek be. Lásd például Szaúd-Arábia. Tehát, hogy nekik kutya kötelességük lenne tevőlegesen segíteni ezt a történet, és nem hát csak azzal, hogy pénzt utalnak a török kormánynak. Igen, ők pénzzel segítenek, ők nem fogadnak be. Nem fogadnak ők nem fogják ezt magukra szabadítani, ezt az emberáradatot. Igen, hát... Igen, hát itt azért vannak különböző vallási dolgok is, hogy a szírek egyébként nem is akarnak oda menni, a szíreknek azért kultúrájuk van, hagyományuk van, ők az arab államokból sok mindenki, nem azt mondom, hogy lenéznek, de azt mondják, hogy köszönjük szépen oda, nem. Tehát, hogy nagyon nehéz nekünk európai fejjel ezeket a kulturális vallási etnikai különbségeket megérteni, felfogni, teljesen máshogy szocializálottunk, más intézményi rendszerben vallási háttérrel nőttünk föl, tehát ezt szerintem sosem fogja igazán egy európai ember megérteni. De amit ezek most ott a határnál csinálnak, ez szörnyen. Tehát, hogy ez
ez szörnyű, szörnyű, és sehova nem vezet igazából, úgyhogy nem tudom, mi lesz a megoldás. Beszélünk majd a Nógrádival, nem ma, de fölhívjuk, lehet holnap, hétfőn mondjon nekünk megint dolgokat. Egyelőre nem tudom, hogy mi a vége. És emlékeztek egyébként, amikor én két héttel ezelőtt pont Szíriával kapcsolatban az oroszokról faggattam, azt mondom, hogy nem, és ott nincsenek, és az oroszok nem. És most mit hallasz, hogy egyébként meg közben már az oroszok, hát ugye igen, most már egyre több bizonyítékot hirtelen megjelentek. Fekete-fehér bizonyítékok vannak, hogy harcolnak egyébként Szíriában is. Tehát amikor orosz katonák posztolnak Szíriából, illetve orosz lövészpáncélosok jelennek meg orosz egyenruhába öltözött személyzettel, amikor lehallgatnak a páncélosok között rádióforgalmat, és mindenki oroszul beszél, tehát hogy teljesen nyilvánvaló, hogy ott volt, van már egy szerepvállalás, egy rossz szerepvállalás. Igen. Na jó, hírezzünk egy picit, Ákos elmondja a híreket. Aztán játszunk is, jó? Úgyhogy ha valaki Jóven bácsival, Beru nénivel játszana, írjon nekünk SMS, jelentkezzetek a játékra, mi pedig jövünk a hírek után. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 3:48 múlt pontosan. Egy perccel szép reggelt kívánunk. Mindenkinek, itt vagyunk Győrből Veszprém irányában. Zircen a 82-esen NATO katonai konvoj vonulása miatt áll a forgalom. Így van. Hatalmas a sor utánuk. Mondjátok be egyszerűen, hogy álljanak meg egy kis pihenőre. Jó. Mindenképpen. Légy, járjátok meg egy kis pihenőt. Csávó ülíti a rádiót, és szóltak a fiúk, álljunk meg egy kis pihenőre. Állítsd meg, légy most őket angolul, jó? Jó. Okay. Mondd légy a parancsnoknak, hogy álljon meg most. Please stop the vehicle now. Na játszunk Gómezvácsival, Beru nénivel, jó? Nem nyomasztunk senkit, van elég bajunk szerintem ezzel a menekült kérdéssel, és ez ránk telepedik, úgyhogy nem is foglalkozunk a dologgal többet. Nyilván érintettek vagyunk, érdekel is bennünket, mi ugyanúgy érezzük a hangulatot, de hát célunk azért, hogy valamennyire vidám reggeli műsort csináljunk, és ez az kell, hogy ezzel a kérdéssel kevesebbet foglalkozunk. Hát akkor nem vagyok Jane. Tessék. Meg azért van a komolyabb problémák is, hiszen Samu a mosógép is írt nekünk. Így van, írt Samu a mosógép, és nem elfelejteni, hogy jövő héten, ugye minden nap valaki nyerhet egy gyönyörű szép mosógépet, elsősorban ugye azok írjanak, akik valóban rászorulnak, illetve pontosabban azon mosógépek írjanak nekünk, akik valóban elhasználtak, érzik saját magukat, és szeretnék, ha a gazdájuk már lecserélné őket. Van egy e-mail címünk, ugye, és erre az e-mail címre kell elküldeni azt a levelet, amiben azt kéri tőlünk a bizonyos mosógép, hogy cserélje le őt a gazdája. Tehát mosógépeknek kell írni. Szellemesen, jól megfogalmazva, helyes e-maileket, hogy miért cserélje le benneteket a gazdától. Így van, sok-sok év a hátatok mögött, az a sok-sok kiló kimosott ruha, az átfolyt. Hogy miért van már annyira tele a forgó dobotok ezzel az egészen. Így van. Mi az e-mail cím? mosogép@klasszfm.hu, értelemszerűen ékezet nélkül, jó? Tehát mosogép. Ahogy az utóbbi 10 évben is már. Így van, mosogép@klasszfm.hu, én ékezettel mondom, ékezet nélkül írjátok. Drága mosógépek, ha úgy érzitek, hogy megérettetek a cserére, akkor cseréltessétek le saját magatokat. Elsősorban azon mosógépek írjanak, ahol látják, hogy kis gazdájuk valóban rászorul egy új mosógépre. Jó? Tehát a második, harmadik, negyedik mosógép, vagy négyes számú mosógép már ne írjon. Vagy a kettő az, mert a babakád jobban áll rajta, tehát nem billeg. Igen, tehát azon mosógépek írjanak. Jó? Legyetek igazságos mosógépek, és írjatok úgy, hogy kisgazdátok, tudjátok, hogy valójában rá szorul, és segítség lenne neki egy új mosógép. Jó, na játszunk, itt van már is a játékosunk, Óven bácsival játszunk. Ha nem vágod a párologtató bináris nyelvét, de ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Hello, Móni! Hello, Móni! Honnan hívtál minket, Móni? Győrből. Mit csinálsz Győrben? Adminisztrátor vagyok. Adminisztrátor? Milyen munkával jár pontosan? Mit kell csinálnod? Ilyen papírmunkaszállító levelek, meg hasonló. És nagy kamionosok mennek be hozzád a szállító levéllel, és te ezen a hangon cukin elmondod nekik, hogy köszönjük, és mehet tovább. Aranyos, nem? Igen. Jaj, de cuki vagy. Bocsi, kicsit izgulok. Semmi baj, mi is. Egyedül dolgozol, vagy vannak ott munkatársak? Egyedül vagyok, jelenleg. Egyedül vagy. Gyerek van már? Nincs. Akarsz egyet, mert a Balázs gondolom, valami közös témát találunk, így szenvedek, hogy megfogjam ezt a beszélgetést valamilyen irányból, egy kis kapaszkodó
legyen, kapjak tőled, de nem akarsz egyet, mert vannak itt vállalkozó szemű nem tudok a beszélgetésről vele kapaszokat egyelőre, csak kívülről szemlélem a beszélgetést, de mindjárt találok egy közös pontot. Sporthoz valami? Pont a 77. Na. 77-es vagy te is? Mikor születél? 77 mikor? 07-29. Na. Pláne. Idősebb vagyok 11 nappal. Konkrétan. Jól van, mutatj, mit csinál Óven bácsi Beru néni, jó? Figyelj. Valamilyen váróban vannak. Aha. Utaznak valahova, igen. Na figyelj, ez egy film lesz, a film zenét kell kitalálnod, jó? Oké. Okay. Mehetünk? Persze. Na figyelj. Lehetne még egyszer? Persze, mutatjuk. Yeah. És ebben énekel a Beru néni, vagy az Óven bácsi, vagy ez csak egy zene? Ez csak egy zene. Ja, ebben nem énekel Óven bácsi, Beru néni, ez csak egy zene. Egy film zene még hozzá. Mutatjuk még egyszer, figyelj. Oké. Hát, lövésem sincs. Jó, akkor jöjjön egy hosszabb részlet? Aha, inkább legyen. Jó, kivettük anyagba a kasztot, figyelj. Úristen. Nem tudom, sajnos. Nem vagy egyedül? Tudok csatlakozni. Fogalmam. Nem? Ez. Nincs meg? Nincs. Nem tudom, mi ez. Hát akkor megmondom neked, jó? Meghallgathatod még egyszer. Ez a Matrix. A Matrixnak volt a zenéje. Ez nem volt könnyű, tehát nem egy annyira jellegzetes filmzene, de ez a Matrixnak volt az egyik betétdal, vagy a filmzenéje. Aki szereti, láttad a filmet? Vagy filmeket? Majd láttam, csak nem szerettem. Nem akkor szerettem. Akkor tudom miért. Bonyolult. Nagyon bonyolult. Mi? Jó, pedig a de Matrix. Jó. Hát több értelmezése van, sőt sok értelmezése van, igen. De nagyon, nagyon jó kis film. Jó, hát ez... Köszönöm szépen. Ez most nem sikerült, Móni. Oké, köszönöm szépen. Köszi a játékot. Szép napot. Neked is, ciao, buszi, hello. Hello. Na, hát ez most nem. Ez most nem sikerült. Kár. Kár, igen. Csütörtök van, az azt jelenti, hogy jön hozzánk a mi drága Gáborunk. Jöjjj! Ugye? Hozza reggelit? Azt nem tudom, hogy hozott-e valamit. Hozott valamit? Nem tudom. Nem hozott semmit. Mindig hoz valamit. Üres kézzel sose jön. Észrevettétek? Nagyon jó. Elvárás. Mostanában mindig hoz. Mindig hoz valamit, így van. Érkezik a mi Gáborunk, és... Papa Maci. Egy nagyon jó kis témával készült. Úgyhogy nem sokára vele folytatjuk. Előtte gyorsan egy-két közlekedési hír, mert hogy hallgatóink küldtek nekünk. Vadgázolás történt a 46-os főúton. Helyszínelnek a balesetnél, és Mezőberény és Csárdaszállás között fél pályán lehet csak haladni. Kint vannak már a rendőrök is. M5-Szeged felé a Dabasi kihajtónál lézersó van, ezt Csaba küldte nekünk, valamint baleset van a nulláson, Vecsésről az M7-es felé, és hát ott is lesz egy kis dugó, ezt Ádám küldte nekünk, a Ferihegyi út is beállt, Márkusz üzeni, valamint az egyes úton Komáromnál 10 perce tilos a vasúti jelzővonat, persze sehol, rugjátok már segbe a mávot. Majd kedden a Balázs megteszi. Kedden vonatozunk. Jó, most megpróbáljuk mindenkivel felvenni a kapcsolatot. Most egyelőre a határozott fellépés 2015 nevű hadgyakorlatnak a vezetőit próbáljuk meg elérni, de aztán felhívjuk a mávot is. Igen. Srácok, hol lehet többet megtudni az elkeseredett mosógépekről? Csaba, ennél többet sehol. Tehát, hogy mindenre elmondtunk. Van egy játék, ha a mosógéped úgy érzi, hogy le kéne cserélni, írjon nekünk e-mailt, és ha jót ír, és valóban le kell cserélni, akkor lehet, hogy nyer egy új mosógépet, vagy lecseréljük. Nem bonyolult a játék. Na, 7 perc van pontosan, 8 óra, Ákos elmondja nekünk a legfrissebb híreket, aztán jövünk Gáborral a hírek után. Reklám. Uraim és uraim! Öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, elindul a show, amelyre az ország ébred. Jó reggel! Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. 8 óra múlt 7 perccel. Itt vagyunk. Szép reggelt kívánunk mindenkinek, csütörtök van. Meleg van, 37 fok. Nagyon súlyos. Ezt halljuk, tényleg? Reális az még, hogy 37 fok legyen? Soknak tűnik, nem? Soknak. De Ákos mondta. Úgyhogy elhiszik. Biztos, hogy meleg lesz, biztos, hogy jó idő lesz. A 37 fok egy kicsit sok, hogy így hirtelen a tegnapi 28-30-ből még 37-re menjen, de reméljük, hogy lesz. Hát
Ezek az utolsó sugarak, még az ember így magába szívja. Örüljünk neki, mert a hétvégén meg már jön az eső, szombat, vasárnap, hétfőket. Igen, fölnézünk az égre, veszünk egy nagy levegőt, elbúcsúzunk a naptól, és jövő májusban valamikor újra. Azért az nem hangzik túl jól, nem? Semmi nem, hamar elmegy egy 7-8 hónap hideg, hát mi pingpongtól vagyunk rajta. M3-os Budapest felé 118-as kilométernél kamion az áróban nem zavarja a forgalmat, a szervek már kint vannak. Aztán azt nézem, nincs baleset a nulláson Vecsésnél. Gyalog gyorsabb lenne a külső Váci úton. Küldjétek el, hogy mi történt, vagy mondjátok meg nekünk, írja egy hallgató. Hát ha valaki elküldi, akkor mondom azonnal. A hatos úton Kakasd belterületén 3-as karamból ezt Zsoló küldte nekünk. Aztán azt nézem, hogy van-e még valami, ami friss. 46-os főúton vadgázolás miatt már a rendőrség helyszínen, és M5-ös Szeged felé a Dabasi kihajtónál mérnek mindenkit, úgyhogy vigyázzatok. Na, nagyon sok mosógép írt nekünk, örülünk neki. Jönnek az e-mailek a mosógépektől, úgyhogy írjatok nekünk és küldjetek el, hogy miért cserélje le benneteket a gazdátok, jó? mosógép@classfm.hu. Ékezetek nélkül mondjuk azoknak, akik ékezettel küldték és reklamáltak, hogy visszadobta. Az e-mail cip nem kell ékezeket. Már nem divat. Igen. Ahogy az elmúlt 25 évben se kellett semmilyen e-mail címre ékezetet írni. Van egy trafia szépföldi ajánl. Viszkis küldte nekünk. Köszönjük szépen. Ilyenkor. Hát ott az mindig áll. De ráadásul szét van túrva. A Kolosi tér. Nem is nagyon értem. Lehet, hogy lefelé jövőket mérik, hogy ott kicsit felgyorsulsz. Hát jobb, mint a Viszkis lenne szét túrva. Így van, az sokkal jobb. Na, csütörtök van, ez pedig azt jelenti, hogy megjött hozzánk a mi Gáborunk. A háború elkezdődött. Egyre kevesebben vannak, akik még mernek harcolni. De van valaki, aki szembeszáll velük, és soha nem adja fel. Van valaki, aki kimeri mondani az igazságot, és segít dönteni. Az ember, aki értet küzd. Lépj be te is az elmentes övezetbe, Balázssal! Gábor, hello! Jó reggel! Jó reggel. Szia, Gábor! Hello! Hát te, újra együtt! Újra itt? Újra nálunk? Igen, igen, látom, Jani kanalazza a kis kását. Nagyon helyesen. Feri megkérdezte, hoztam el. Igen, Feri megkérdezte, hoztam-e valamit kóstolónak, mondtam, hogy igen. És kimentem és a büfébe mondta, egy szendvicsét. Igen, akkor veszek egy szendvicset. Kicsit udvariatlannak éreztem. Nem, de. Tudod, hogy én mindig mindent megeszek, amit te hozol. Mindig mindent megkóstolok, ezt is megfogom. Köszönöm. Nagyon kis füstölt ízesítésű. Na, csak lecsökkent a energia szintem is kellett egy kis valami rendes étel. De jó, megkóstoltam, tényleg jó egyébként. Tényleg jó. Ilyen kis zakuszka. Gabonakolbásszal, füstölt gabonakolbásszal. Ez is hát energiát egy kis élesztőmentes kenyérrel, úgyhogy azt gondolom, hogy ha Feri ebben utazna, akkor is ugyanolyan energiaszintje lenne. Igen, csak hát az ízek. Nem, már nem jó, azért, tényleg, nem, érzed, nem, érzed, nem érzed, úgy most, nem finom. Úgy mondtam, hanem én szeretem ezt az állagot, amiben hús van, értem. Hát értem, vagy igyekszem. Ettől szép a világ, hogy ilyen sokfélék vagyunk. Még egyszer mondom, nagyon jókat hozol, de most ezt kívántam jó, meg. Jó, értem. De hol van a szemüveged, Gábor? Összeverekedtél egy böllérrel? Tényleg, hol van? Sejtört? Elveszítettem útközben. De most komolyan, kontaktlencsét csináltattál? Nagyon nem. Fura vagy itt szemüveg nélkül. Tényleg? Megvan a szemüvegem valahol, csak vezetéshez használom most, mert javul a szemem, képzeljétek el. Tehát nem romlik, hanem javul. Az egészséges életmód, igen. Csinálsz ilyen szempálcika erősítő gyakorlatokat? Mert régen csináltam, most már nem. Egyszerűen azt veszem észre, ilyen. Hogy látok. Tehát, mondjuk az jó, ez jó, hogy vezetsz is. Főleg egyébként komolyan észre sem veszem, hogy nincs hajtam a szemüvegem, mert korábban észrevettem. Tehát most, hogyha nem mondja Jani, észre sem vettem, mert hogy látom a számítógépet magam előtt egész tisztán. Úgyhogy egyébként hát, tényleg lehet, valami összefüggés van, van az étrend és a látás között. Hát remélem, hogy ez itt javul. Hát akkor told át a receptet nekem is, mert ilyen rosszabbul látok. Igen. Hát igen. Egyébként a sárgarépáról sokan azt hiszik, hogy a karotén miatt javítja a látást, de nem. Hanem a lutein miatt. Van ez a lutein nevű anyag, ami nagyon, hát kétszer annyi a lutein a sárgarépában, mint amennyi karotén, és az hozza létre ezt a látást, de csak, hát szinte csak párolva. Mint tudjuk, a sárgarépát, ha nyersen eszem, akkor nem sok karotén szívódik fel, ha megpárolom, akkor viszont sok szívódik. Na, betyárja. Mert az nem hőérzéke. Aha. Alig vagy itt 3 perc, és már tanultunk valamit. Na, mit hoztál nekünk, Gábor, mára? Már mondta az akuszkát.
Arra gondoltam, hogy ha benne vagytok, akkor egy jó pár elhíresült diétát sorra vennénk. Itt hétről hétre, és az Atkins professzor által ajánlott diétát hoztam. Egy picit a paleóra átvetítve, nagyon sokan paleóznak Magyarországon, és erről beszélnénk egy kicsit, hogy mi is az Atkins diéta, mi is az a paleó, miben hasonlítanak, miben különböznek, és javasolt-e az ilyen típusú diéta. Ezek közül van, amelyiket szereted, van, amelyiket nem? Vagy csak olyanokat hoztál, amivel egyet értesz? Vagy olyat is hoztál, amivel nem értesz? Szándékosan, nehogy szóljegye a ház elejét, tehát pro és kontra. Tehát egyiket sem szeretném leírni. Annak ellenére, hogy megvan a véleményem sok esetben, de muszáj szakmailag elmondani azt, ami jó benne, és azt is, ami hibás. Ezek a fogyókúrásra vonulatok egyébként az utóbbi években egy hihetetlen biznisznél nőtték ki magukat, meg egy gyakorlatilag egy a táplálkozás tudománynak egy, szinte egy különálló szegmensévé váltak, mert hihetetlen népszerűek, nagyon-nagyon érdekli, megérinti is sajnos az emberek nagy részét. Azt szokták mondani, hogy ha szeretnél egy picit keresni, akkor hozzá létre bármilyen fogyókúrás irányzatot, biztos lesznek követői, legalább 5000 ember lesz, aki követi, és meg tudsz belőlük már élni. Azt szokták mondani, persze, kicsit ez hát erős, de vannak olyan fogyókúrás irányzatok, amelyek kifejezetten hasznosak, van, amelyek hiányállapotokat okoznak. Na, kezdjük akkor a paleóval. És azért a paleóval, mert nagyon sok helyen már megjelenik különböző folyóiratokban, internetes portálok, hogy kamu a paleó. És hogy bebizonyították, ugye, hogy hát a paleó étrend, ami lényegében arról szól, hogy magas fehérje, alacsony szénhidrátbevitel, ugye jól mondom? Nagyjából egyszerűsítve erről szól a dolog. Ugye ezt ették az őseink és az ősemberek, és fogazatok alapján, meg régészeti, genetikai, fiziológiai vizsgálatok alapján bebizonyították, hogy az ősember az evett szénhidrátot, nem is éltett volna túl nagyon, ha nem eszik szénhidrátot, gyűjtögetett, evett egy csomó olyan dolgot, amit ugye a paleó elutasít. Most akkor ez kamu vagy nem kamu? A paleó behozott egy olyan irányt, ami Magyarországon hiányzott, egy hiánypótló irányzat volt, mert jött a vegetáriánizmus, ugye van, aki pedig még mindig hagyományos húsfogyasztó, és hiányzott ez a félmagyaros irányzat, amely megengedi a pörköltet, megengedi a jó ízeket, a füstölt kolbászt, ugyanakkor behoz valami újat. De ez a paleó? Hogy megengedi? Lényegében, hogyne. De nem ettek pörköltet 10 000 évvel ezelőtt. Hát, állítólag volt mamut. Én mondjuk egészen másban hiszek. Igen? De szóval egy olyan szemléletre alapoz, egyébként a szakma ugye többször meg is támadta, de kitartóan küzd a paleó továbbra is, és amit szeretnék mondani, hogy van eredménye. Mert miközben nem szeretném a szakmát bántani, ugye a szakmai irányoknak hát nem mindig van eredménye, mert ugye mindent szabad mértékkel, tehát ezek az általános elvek, ezek nem használnak. A paleó megmondja, mit egyél, megmondja, mit ne egyél, miből, mennyit, szól, mikor. Csak mondjuk el azoknak, akik hát nem ismerik. Sokan paleóznak, tudom Magyarországon is, de vannak, akik talán nem ismerik. De, hogy miről szól alapjából, mit enged, az én olvasatomban egy gluténmentes, keményítő, mentes, tehát krumpli, rizs nincs, tészta, gabona, búza, semmilyen gabona nincs. Ugye a zabot korábban engedte, úgy tudom, ebben már vannak korlátozások, de omega-3-ban gazdag, tehát ugye az omega-3 zsírsavak, omega-6 ugye abban szegény, mert gyulladás keltő zsíradék. Használ, úgy tudom, kókuszlisztet, használ mandulalisztet, előttem van az ősember, aki azt mondja, hogy glutén nem, mandulaliszt. Na, az igen. Szénhidrát, igen. Kevésbé hús, sokkal inkább. Van glutén ebben a kókusz. Krományoni gulyásban, anya. Igen. Tehát egy ősember étrendje azért az baromi tudatos lehetett. Tehát ott belebotlott valamiben, megette, begyűjtötte, ha tudta, levadászta, eleve az, hogyha tudott, állandó húst evett és kevesebb növényt. Hát inkább, ha evett növényt, és ha tudott, akkor evett húst. Tehát értelemszerűen nem tűnik racionálisnak egyébként, hogy az ősember ment és nagyon válogatott. Nem, amiben belebotlott, megette. A túlélés érdekében szerintem. Elég intenzíven megvonja a szénhidrátot, illetve a keményítőt. Ugyanakkor adja a gyümölcsöt és a zöldséget, amit az Atkins diéta például megvon az első szakaszban. Tehát a paleó bizonyos tekintetben meghagyja a szénhidrátok egy részét, de nem kenyér formájában, hanem gyümölcs, zöldség, mandulaliszt például, kókuszliszt is ilyen formákban meghagyja. Tehát nem jön létre a ketózis, tehát az a fajta probléma, ami egy intenzív szénhidrát megvonásnál létrejön. Én mégsem tudom teljesen üdvözölni a paleót, mert egy intenzív
intenzív húsos. Már ettől is egyik-másik szakértő elzárkózik, hogy hát ne, a paleo nem alapvetően a húsra épül, mégis akárhol olvasom, ugye a zsír és a hús jelen van, tehát simán egy sertés. Ugye a paleo számára az étkezés maga nem annyira örömforrás, hanem inkább egy aktus, ahogy fogalmazzák, és az étkezés egy szükséges rossz. De mondanék most valamit. Tehát inkább ösztönösnek tartja az evést, egy picit, de mondom, lehet velem vitatkozni. Én ezt olvasom, hogy alapvetően ösztönös cselekvésnek jelzi az evést. Nem lát benne ennél többet, enni kell, együnk, de mit zárjunk ki, hogy a glutén számára az gyulladáskelt a lektinek is, tehát egy hüvelyes, vagy a lencsefélbafélék az kizárás a paleóból. Viszont egy húsos étrend, mondjuk lenmagos, kókuszos pogácsákkal, gluténmentes pogácsákkal, ma már szinte bárhova bementek, találtok ilyen paleós süteményeket, meg ilyesmit. Tehát van ennek kultúrája, és ami érdekes, hogy a szénhidrát megvonásával az emberek fogyni kezdenek intenzíven. És jól tudjuk, hogy minden szénhidrát megvonásos diéta rövid távon hasznosnak tűnik, mert a fogyás révén az ember sokkal jobban érzi magát. Ezáltal megnyeri az embereket a paleó, és követni kezdik. Viszont hosszabb távon jöhetnek a mellékhatások, ugye a fehérje túltáplálkozása, ugye a savképződés, a vesekérdés, ugye a koleszterin kérdés, amit a paleó tagad, mert ő azt mondja, hogy nem ez okozza a koleszterin szint emelkedést, nem a zsír, hanem a túl sok glutén, illetve a túl sok keményítő, a gyulladásokat, a lektinek okozzák. A paleóban. Igen, ő ezért mondja, hogy nyugodtan ehetsz húst, aha, és zsírt, mert ettől nem fog növekedni a koleszterin szinten. A tojást is használja, úgy tudom, tojásfehérjét, ugye ezekkel állítják össze a különböző, hát ilyen pogácsákat. Úgyhogy a paleóban látok jót, és látok kikezdhető dolgot is abszolút. Tény és való, hogy a vegetárianizmus, ami mellett ugye én is kardoskodok időnként, gyakran, a vegetárianizmust sok szakember elveti, mert hogy sok benne a szénhidrát. És ez tény és való, hogy az a ugye, hát koca vegetáriánus, aki cukrászdai vegetáriánus, most ezt nem szabadott volna mondanom, cukrászdai vegetáriánus, aki... Nem sértődött meg, csak kiment a Jani, adjad. De a Jani csak jó minőségű cukrász ütemet. Koca vegetáriánus, Jani 20 éve nem evett húsz, de mégis koca vegetáriánus. De a Jani azért nem az, szerintem, tehát ugye, és fehér kenyér, cukor, ugye abban nincs hús. Alapvetően, tehát egy növényi táplálkozást el lehet rontani, abszolút, tehát a húsmentesség még nem jelenti azt, hogy valaki mag egészséges, hanem azon belül is a több nyers, ugye a zöldség, a gyümölcs, stb. Most a paleo meghagyja a zöldséget és a gyümölcsöt. És ez előnye a paleónak. És elveszi a tejet, a kenyér, helyesebben a tejet a hús mellől. Ez fontos tudnunk, hogy ha valaki húsos ételt eszik, és utána megiszik egy pohár tejet, azzal megásta a sírját tulajdonképpen. Hát az azonnal meghal. Te egyszer volt 94-ben egy ismerősöm, az a csülök után ivott egy tejet, már vége. Azt tudod, mekkora orosz rulettőrek. Az! Hát figyelj, egy ha én öngyilkos tej akarok lenni, én csak ezt csinálom. De miért na, halunk várjá, meg? Hallgassuk meg a szakmai érveket, hogy miért halunk abszolút tejjelenes vagyok felnőtt korban. A tejfehérje az két teljesen külön világ. Tehát nehogy összemossuk, hogy tojás rántotta, utána tej, meg egy kis szalonna, kolbász. Ugye, tehát többféle állati fehérje van. A kazein, egy nehezen emészthető, kérőcök számára készülő tehén, tejfehérje. A húsfehérje egész más, tehát más enzimek kellenek a húshoz és más a tejhez. Amikor ezek keverednek, ugye a hús és a tejtermék sajt a gyomorban keveredik, nagyon nehezen tudja a gyomor ezt kezelni. Elve a tejet nehezen tudja, tehát a tejlobbi azért az elmúlt 50 évben nagyon erősen dolgozik, az, hogy ígyunk sok tejet, meg a felnőttek is igyanak tejet. Nem hát nagyon van szükség más állat emlőváladékára egyébként, tehát hogy ez egy... Hagyjuk már ezeket az emlőváladékot. Hát a tejlobbi az egy ugyanolyan létező lobby, ne ők el akarják ezt adni világszinten, brutális lobby, ugyanúgy, mint a húslobby, tehát erre nagyon erősen tolják. Ez a tejfehérje keveredik össze az étel más komponenseivel, a hússal, és nagyon nehezen emészthető masszát jelent. Mi a fosol a tejlobbitól, nem hagytad, hogy végig mondjam, ilyen félsz, hogy felrobbantják a kocsitat? Ja, nem. Igen, ez a nagyon gyorsan terelik ezt, én pedig tudom, hogy ebben egyedülában nyomuló lobby az olaj, a fegyver és a tej. Gyerekek, milliárdos piac a tej is, tehát ne becsüljük azért alá az élelmiszeripart, szóval, hogy azért, az igen, tehát persze a fegyverkereskedelem. Igen, a tej ellen beszélni nem illik, még akkor sem, hogyha Magyarországon minden harmadik ember alapvetően tej intoleráns vagy allergiás. De hogyha a szóját kell szírni azonnal, rögtön egy csomóan vannak, akik rögtön a szója génmanipulált, káros. Sokan nem is néznek utána, hogy a génmanipulált fehérjék azok, vagy hogy jönnek be, bejönnek egyáltalán, vagy egy bio tofu például tartalmazhat a génmanipulált fehérjét, vagy nem, ugye nem tartalmazhat. Tehát egy csomóan azonnal mondják szója, jaj, köszönöm, azt nem. De egy húst, egy tehéntejet nem szabad bántani Magyarországon, mert az rögtön problémás.
Tehát elfogult sok ember. Most akkor paleozzunk, vagy ne paleozzunk? Ha döntened kellene, vagy ha ki kellene mondani, hogy te mindig ilyen óvatosan fogalmazol. Én a vegi paleo mellett volnék. Vegi paleo? Igen. Ami azt, hát ugye ez vicces, magyarul ilyen nincsen. Ez azt jelenti, hogy a paleo nem számol azzal, hogy a húsipar, tehát a paleo simán bevállal, úgy tudom, egy kis kolbász, szalámit, tehát nem foglalkozik a hústermékek minőségével. A tehintért ugye kihagyja a paleo, ez fontos, a tehintért kihagyja, de a húst vállalja, a zsírt vállalja. Nem foglalkozik azzal, hogy milyen takarmányt fogyaszt az állat, hogy a takarmányban lévő káros anyagok az állat zsírjába, szalonnájába kerülnek. Egy csomó vegyanyaggal nem foglalkozik a paleo, de foglalkozik egy hüvelyesben lévő lektinnel, egy gluténnel. De mondjuk egészen más egy búza glutén, egészen más egy zab glutén, teljesen más szerkezet, kímélő glutén van az abban, egy árpai rozs, úgyhogy szerintem egyrészt a fürdővíz együtt kidobta, kiönt a gyereket is, egy csomó gabonát kiönt, egy amarántot miért nem használ például? Hát, bár mondjuk azt rögtön ezt akartam kérdezni, amikor belétél. Vagy, miért lehet azért így a húst megnézni, hogy azért a vegyi anyagokkal nem foglalkozik, nem? Hát most ilyen alapon akkor ne ígyunk vizet, mert hát, most ne ígyunk vizet, mert abban meg halak dugnak. De Balázs, szóval, hogy azért így, igen. Szóval ne, most bocsánat, szóval értem persze. Az állatok a táplálékláncban a második helyen állnak. Az első helyen az ember. Ugye tudjuk, hogy a táplálékláncban folyamatosan dúsulnak a mérgek. Hát hogyne? Hát az a helyzet, hogy a legszennyezettebb élőlény az ember a bolygón, a második legszennyezettebb pedig az állat, mint a tenyészállatok. És ez a kettő cirkulál egymás között, tehát hogy az ember eszi az állatot, és ez visszamérgezi magát, tehát egyre fertőzöttebb, egyre mérgezettebb lesz a szervezet. Hát meg hozamfokozók, antibiotikumok, hogyne minden. Ez akár a tejben is benne lehet, nem is kell megenni a húsát, nem? Hát ott és hát kevesen vesznek mondjuk biotejet, meg biohúst, hanem a tömegcikkeket veszik. A paleo szerintem ezért elhibázott, elkésett. A paleo elkésett. 21. században paleózni szerintem már abszolút divatja múlt. Úgy tudom, hogy külföldön már kiszolgálta magát, Magyarországot megint arra használják, hogy ami már külföldön kiszolgált, és ennek a mellékhatások átkerül, és hát Magyarország mindig jó hely az ilyennek, mert megengedi a fűszeres, jó magyaros húsit, igaz, hogy nem leszel hozzá kenyeret, de majd ő... Dehogy nem. És a lényeg, az üzlet, hogy ugye a paleo egy olyan világot hozott be, amit egy átlagember nem tud otthon elkészíteni, és itt jönnek a receptes könyvek, itt jönnek azok, hogy majd én megmondom, hogy akkor mit tegyél. Itt vannak az ilyen paleós, olyan paleós. Na de minden diéta megmondja, hogy mit tegyél, tehát ez nem a paleós sajátosság. Hát ezt megmondja az Atkins, megmondja a paleó. A vega oldalon is ott van a millió egy szakácskönyv, meg nem, az Atkins megmondja, hogy egyél salátát, brokkolit, deszni, és azt ne egyél, de nem tudom, hogy Atkins szakácskönyv van-e. Nem akarom ezzel bántani a paleót, csak jelzem, hogy egy jó időben van jó helyen ez a rendszer. Gyerekek, Magyarországon valami, Szerdi Gábor másod magával még 8-10 emberre most készül meg rohamozni a székházat. Így mondom, hogy zárjátok az ablakokat, szóljátok a biztonsági most ment a körimél. Egyébként, aki hisz a paleóban... Kapára kaszára. Hallgatjátok a Morning Show paleós testvéreim, támadjuk meg őket. Nem, én elmondtam a paleónak a hasznát is, hogy elveszi a glutént a tejet, elmondom a káros oldalát is. Én nem paleózok, nem fogyasztok, nem veszek húst, nem fogyasztok zsírt, és nem hiszek abban, hogy ez lenne a megoldás. Jó, mi van még a paleón kívül? Mert mondtad, hogy többet hoztál, amiről akarunk beszélni, és ami népszerű Magyarországon. Szénhidrát megvonásos diéták közül. Az Atkins diéta talán nem annyira népszerű, de az első két nagyobb Amerikában. Itthon nagyon sokan csinálják a paleo népszerű. Az Atkins viszont rettentő hatékony, ugye ez azt jelenti, hogy az első 2-3 hétben megvonom magamtól a gyümölcsöt, kenyeret, a tésztát, összes gabonát, keményítőtartalmat, krumplit, tejet, túrót, joghurtot, minden diófélét és a kávét, teját, minden kofeint. Én éhen pusztulnék, mit eszem fény? Mivel az első 2-3 hétben megenged, még a hagymát sem engedi, mert szénhidrát van a hagymában. Az Atkins professzor azt mondja, hogy baromfi, hal, tojás, sertéshús, vaj, majonéz, növényi olajok, és maximum 20 g szénhidrát, uborkából, salátából, fejes salátából és brokkoliból. Tehát azt meg, hogy szénhidrát azért az agynak szüksége van, igen. Nem? Hogy előállítson bizonyos dolgokat. Ez igaz. Tehát, hogy legyen erőd. Hát konkrétan energiaforrás. Viszont energiaforrás. 6 kilót ígér az Atkins ezzel a hát kvázi szigorú diétával. Neked ígértek 6 kilót, hogyha jókat mondasz az Atkinsről? Igen. És 1,27-et szorosz meg, mert áfásütő. Tehát ez is egy húsos. Tehát ha megnézitek, mindig ahhoz jutunk, bármerre is megyek, hogy egyél, nem tudom, halat, baromfit, salátával. Ez a lényeg mindenben. Csak nevezhetjük ezt így, úgy, paleónak, Atkinsnek.
édesítőszerek, az etkénzben szaharin, ciklamát, cukralóz, de nem engedi meg ugye a cukrot, és csak vízívás engedélyez. 2-3 hét után beindul a teljes zsírbontás, és ez veszélyes lehet, ugye, mert ugye ketózis jön létre, ez veszélyes az egészségre. Ezért az Atkins bevezet egy második szakasz, amikor emelje a szénhidrátokat. Tehát bevezeti már a több zöldséget. Mielőtt beleburkonyál. Mielőtt éppen készüljél megdögleni, egyél meg egy kis brokkolit. Ha még van időd, kinyitni a hűtőszekrényt. És egy kis hüvelyest is megenged, de nem sokat. Heti 5 grammal. Tehát naponta, tehát a következő héten minden nap 5 grammal több szénhidrátot ehetsz. Majd a harmadik szakaszban súlymegtartás. Aki az Atkinset végzi, az egy 8-10 kilótól meg tud szabadulni elég gyorsan. Ez nem biztos, hogy egészséges máskülönben, de működik. Egyébként a paleo is működik, tehát működőképes az Atkins, és van a déltengeri diéta, nem tudom, hallottatok a déltengeri diétáról, ami egy engedményekkel teli Atkins, az azt jelenti, hogy tulajdonképpen szénhidrát megvonás, de a gabonát azt meghagyja. Jó, nézzük egy kicsit népszerűbbet, mondjuk nagyon sokat csinálják a vércsoport diétát. Megnézik, hogy milyen vércsoportjuk van, és ahhoz képest ugye rendszerbe van szedve, hogy a te vércsoportodnak mi a jó, és mi a nem jó. Erre vonatkozom, vannak kísérletek, hogy tényleg, ha az ember ezt megnézeti, akkor 60-65%-os a szervezetével? Szerintem érdemes tudni a vércsoportnak megfelelő diétát, de nem építem rá az étrendemet, erre sem. De igaz, lehet, van tudományos alapja, igen, hogy ezen és ezen típusú vércsoportnak nem jó a tej és nem jó a hús, ezen vércsoportnak pedig nagyon jó a sok gyümölcs, mint tudom én, a lenmag és a szója. Tehát ennek szerintem van tudományos van alapja, de annak, hogy mondjuk bizonyos vércsoportnál kell a hús például, ebben én nem hiszek. Hiszen egy húsmentes étrendnél minden szervezet gyógyulni kezd. Ha megnézitek, valaki rákbeteg lesz, akkor az orvos vagy a természetgyógyász rögtön mondja, hogy ne egyen több hús, ne egyen tejet. Akármilyen vércsoportú, ha rákbeteg, rögtön megmondják a húst. Érdekes, hogy ilyenkor a vércsoportnál, tehát azt nem mondják, hogy te B-s vércsoport vagy, akkor igaz, hogy rákbeteg lettél, de hagyd meg a húst, mert te B-s vagy. Tehát érdekes, hogy betegség esetén minden megfordul. A vércsoport szerinti diéta megint behozta a tudatosságot, hogy nézd meg, gondold meg, te nem ehetsz paradicsomot. Egyébként azt látjuk a hallgatói körben, hogy sok embernél nem működik. Abszolút bírja a paradicsomot, pedig nem ehetne a vércsoport szerinti diéta szerint. Úgyhogy megint egy olyan, hát ugye emögött egy-két család áll, akik ezt egy életen keresztül kutatták, de a szakma ezt se tudta elfogadni. Úgyhogy hát én magam sem látom igazából, hogy ez teljes egészen működne. De jó tudni, jó látni, jó ismerni a diétát szerintem. Amiként a paleót, az Atkinset, és szerintem ezekben jó otthon lenni. De hogy én mire építem el az életemet, az egy egészen más dolog. Tehát ebbe se tudok igazából hinni. Ott a testkontroll, ugye, ami azt mondta, hogy délig ne egyél semmit, csak gyümölcsöt. Na nem, a más meg azt mondja, hogy reggelizem bőségesen, mert hogy az jó, én komolyan mondom, megőrülök. Tehát, hogy itt minden jó, és semmi nem viszont jó. Attól is minden héten megállapítjuk, de tényleg így van. Tehát, hogy és ehhez jött a harcosok étrendje, na jó, mert kimutatták, hogy mit csinál? Verekszel egy tértugással indítja a napot reggel, tértechnikával bontogatja az állatot picit. Tehát a harcosok áll egy távol a hűtő előtt, keverekednem. Ha megverted, benyúlhatsz a saját hűtőbe, ha nem, akkor aznap nem eszel. Nem, Feriának örülni fogsz. Este leülsz az asztalhoz, megtelítesz, és sonka, kis kolbi. Tehát nincs napközben evés, mert a harcosok újat nem hoztál, nem mondjuk az életemben. Nem az volt, hogy este már ne együnk, mert a gyomor nem tud pihenni. Erre jön egy diét, ami azt mondja, hogy egész nap ne egyél, hát, és kis este zabált hülyére magad. Hát az nagyon annyit klassz. Tesz, amint akarsz. És mire hivatkozik, hogy ez miért jó? A harcosokra hivatkozik, és arra, hogy régen ezek a bivajerős katonák és harcosok, és nem tudom kik, ezek, hát hogy ők így éltek, hogy nappal ugye harcok voltak, nem tudtak enni, nem volt csend, nem volt nyugalom. Este, amikor a tábor megnyugodott, akkor elővették a portyázásból azt, Na jó, ez már kicsit ilyen. Aha, írjuk valamit, hogy a diétát. Jó, nézd meg, mit csináltak a harcosok. Este, írd le, megvan de ennek az ötlet. Is, ennek is van sok ezer követője. Ez egy divat lett, vagy lesz. Ugye most növekszik a tábora. Én magam is ismerek olyat, akinek bevált, abszolút bevált, jól érzi magát. De úgy csinálják, úgy tudom, hogy bármit tehet este. Azért a mértéktartásra ő is fölhívja a figyelmet, napközben lehet időnként egy kicsit nasízni, de rendszeresen és rendesen nem össze-vissza, de nincsen érdemi bevitel napközben.
de nem kell éhezni egész nap, és este van az igazi kajálás. Mondjuk ez bírnád, Feri, nem? Ez vagány. Ez vagány, nem? Az, hogy nem eszel nem úgy, hogy csipegetsz egész nap, és akkor este egy bunkosbottal fejem vágsz. Valamit, hát, ami az család, és mint a velociraptorok, amikor így körbeülik az áldozatot, tudod. És így 10-11 körül. Ilyen rituálisan leültök egy marhát, este körbeüli a család, és úgy nekiálltok falatozni. Nem mondom, hogy nem hozol újat az életembe. De ezek a régi mindig hivatkozások, hogy ez a régen és régen a harcosok, miközben nagyon jól tudjuk, hogy írásos dokumentumok vannak arról, hogy például Bem csapata is Segesvárnál azért kapta ki, mert kimaradt a 10 óra. Akkor ez legyen a Bemapó díj. A Bem díj. A bőséges 10 óra. Ha is gondoltok ma egyet, és tételhoztok jövő hétre egy díjét, tehát biztos, hogy lesz szerintem minimum 10 000 követője. Tehát ma ebből lehet élni. Ezért igazából szerintem az a fontos, hogy legyen, tehát hogy ne üzlet, hanem legyen benne szakmai háttér, és ezért szerintem azért jó, hogy amiről itt mi beszélünk szerintem hétről hétre, ezek nem arról szólnak, hogy mit lehet eladni, hanem hogy mi az igazság, mi a valóság, szerintem ezért jó, hogy erről beszélünk, és ha meg lehet támadni egy rendszert, akkor el kell mondani róla a negatívumokat is, hogy egy paleó miért. De a jó tanácsokat meg kell fogadni. És én úgy veszem észre, hogy például Balázsnál ez nem mindig működik, valamelyik nap is rajta kaptam a szerkesztőségben, ahogy undorodva félerőlködt egy tál amarántot. Azért, mert valami fogyókúrás, ez borzasztó fontos, hogy nehogy azt higgye valaki, hogy egy fogyókúrás irányzat rögtön egészséges is. Tehát lehet fogyni úgy, hogy közben tönkrevágod a májad, a vesét, az idegrendszeredet, fölhalmozódnak a fehéranyagcsere termékek. Igen, hát az ember a végeredmény nézi, hogy de jó, fogytam 10 kilót, de kevésbé tudjuk megvizsgálni magunkon, hogy ez mit váltott ki a szervezetünkben. És ha látsz egy sovány embert, és azt mondod, hogy na, biztos vagy szikár, ugye biztos egészséges. Lehet, hogy egy olyan aszkétikus diétát tart, ami nem egészséges, és hiányállapotai vannak. És lehet, hogy van valaki, bocsánat, 5 kiló felesleg, és mag egészséges, minden jól működik, és kiegyensúlyozottan táplálkozik. Picit szoba hoztad magadat. A végére. Óvatosan, igen. Na jó, hát igen, mindent meg kell vizsgálni. Nem tudom, hogy mennyivel lettünk okosabbak. Nem miattad, egyszerűen pro és kontra mindent hall az ember. Azért mondj szóval egy olyat itt a végén, ami mellétem mondjuk letennéd a voksod. Oda megy hozzád valaki, és azt mondja, hogy szeretnék fogyni, Gábor. Akkor te mit mondanál? Olajos magvakban, tehát mandulát, diófiléket tartalmazó. De ne egyél, nem? Napi kétszeri vagy háromszori étkezés, reggel gyümölcsös gabona reggeli, alapvetően 20-30% gabona, 70-80% gyümölcs, plusz asszalványok, de erről beszéltünk is délben, 50% zöldség, 50-60% zöldség, és a maradék felmaradó az hüvelyes. Az mindig jó. Vagy gyerekek, a hüvelyes. Napi egy hüvelyes, akkor nincs nagy baj. Én attól nagyon kiegyensúlyozott vagyok. A főtköles, hántolt árpa, barnaris. Nincsen fogyókúrás. Megint eltaláltatok, igen. És este egy könnyű nyers saláta olívabogyóval, és néhány kis tofu, vagy házilag készített kis tökmag fasírt. Ezt így elmondtad, fogytam 4 kilót. Az biztos. Úgy lement rólam azonnal, ahogy hallom, hogy eszem a tofutot, amarát lisztel. Mit reggeliztél, Gábor? Hát már nem bírtam megállni, és... Jézusom, mit csináltál? És magad az Jézusom. Úrra. Most valami nagyon durva jött. Mit csináltál? Hagyja úristen. Rosszalkottál az anyanat? Megint azt tisztál a tükör elő? Elővettem a kandírozott gyömbért. A kandírozott gyömbért, hát mindjárt megcsikizlek, oda megyek. Te csibészte. És a kölespehelyhez egy kis kókusztejben megáztattam, és így almacsipszel fogyasztottam. Én látom most a hallgatóinkat, hogy üvöltenek a rádió előtt, üvöltenek, hogy kemény fizikai munkát végeznek a gyárban, a mezőn, egy autóponton műhelyben, hogy most felüvöltöttek, mint csuvakkal. Ez nekik értelmezhetetlen. Én nagyon szeretem, de ez szerintem nekik értelmezhetetlen. Pedig ezek elérhetőek, és nem is. És mivel fűszerezted, vagy hogy állt ez össze egy reggelivé? Hát egy kis agavészirup volt, és kaptam igazi török datoját, és egészen zselés állagú volt, úgyhogy ezt tettem hozzám. Hát ilyen módon költöttem a reggelit, de ezek az ízek, ugye egy agavészirup, enyhén savanykás édeskés íze, datoja, a köles, és a gyömbér együtt egy ízkavalkádot hoztak létre. Hát az, ahogy te tavzódsz. Ez egy élmény volt.
Látlak, ahogy a kis pizsomádban ülsz ott a reggeliző asztalán, egy kis gyömbér, egy így kis van. Amaránt, egy kis még egy kis lemmagot. Szinte látom magam előtte, hogy, hogy most martinászok tódulnak be egy üzemmérnök, és miért nem kapunk lemmagot? Miért nincsen kókuszliszt? Mert mi nem fűszerekkel érjük el az ízeket, hanem különböző nyersanyagokkal ízesítjük. Egyébként, amiket hozol, azok tényleg kivétel nélkül finomak. De nektek általában mást hozok, tehát ugye most ez a kis maradékot, ami nem sikerült, tudod? Amit a Stelázi alól sepregetek össze. De ezt a kis kandírozott gyömbért ezt elhoznám nektek, hogy hoznék belőle, hogy megkóstoljátok. Kicsit csípős, fantasztikus. Jó hatása. Azt adom csak. Egyébként isteni a kandírozott gyömbér. Az jó. Hogyha teszel mellé ehető ételeket. Igen, egy szál kolbásszal, Feri, nem egészen. Egy jó szál kolbásszal egészen fogyasztod. Sok gyömbére vagy gyömbér nélkül ajánlom. Igen, féltem ettől a végszótól. Tényleg jó. Gábor, köszönjük, hogy itt voltál. Én köszönöm a lehetőséget. Jó, köszönjük szépen. Ákos jön a hírekkel, ha valaki játszana a hármasugrást, jelentkezzen SMS-ben, mi pedig jövünk Ákos hírei után. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 8 óra múlt, 50 perccel, szép reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk, és játszunk méghozzá hármasugrást. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Na, megnézzük, hogy ki fut neki. Mara, hello Mara, jó reggel. Sziasztok, jó reggel. Hello. Hello, sziasztok. Honnan hívtál minket? Tolnáról. És mit csinálsz ott? Hát most jelenleg itthon vagyok, nem dolgozok. Nem dolgozom? Miért nem? Nem. Munkanélküli vagyok. Az nem jó. Mivel foglalkoztál? Hát ilyen adminisztrációs munkákban voltam, hogy legtöbbet mindig. Most van egy kilátásban, de még nem kaptam visszajelzést. Egy ilyen részmunkaidős. Ilyen pénztáros eladó. És még nem jeleztek vissza? Nem. Hát akkor szóljunk nekik, hogy jelezzenek vissza. Így van. Most mondd meg. Mondták, hogy péntekig mindenképpen. Ja, akkor ne tegyük őket helyre, az nem jó indítás. Így van. Csütörtök van, kérem jelezzenek vissza. Kikérjük magunknak ezt az embertelen bánásmódot. Nem, mondták, hogy péntekig mindenképpen vissza fognak szólni. Ha igen, ha nemleges a válasz mindenképpen. Szurkolunk, hogy összeülünk. Így van. Minek a kérdések, Jani? Azt mondja, hogy én kérek elnézést, annyira egyszerűek, gyengék. De miért ezt mindig ennyire könnyen? Ez egyébként nem igaz. Nem, harmadik nem fogja tudni a választ, azon fogja elbukni az egészet, és majd nagyot nevetünk mindannyian. Harmadik, azt mondta Jani, harmadik. Na figyelj, meglátjuk, eljutsz odáig. Így szól az első kérdés Morning Show-s nyakbalkasztóért. Melyik ifjúsági regényből származik a gittegylet kifejezés? Pál utcai. Így van. Így is van. Ezek tényleg ilyen óvodás szintű kérdések. Az tényleg könnyebb. Figyeljetek, hogy ezt hát első 5 év múlva erre a kérdésre már nem fogja tudni a választ a gyerekek, mert hogy nem is olvassák. Hát lehet, igen, sajnos. Benne van. Baseball sapkáért így szól a második kérdés. Mivel foglalkozik a szeizmológia nevű tudomány? Nagyon jó, majdnem. Így van! Tudom, hogy éreztem, meg előlegeztem a tapsot neked. Itt volt a nyelvemen. Éreztem én, ki jön az. Na, mi legyen a harmadik kérdéssel? Hát ilyen könnyű. Filmes. Hallod. Filmes? Hát, szoktam nézni filmeket. Már nem annyira szeretek. Na igen, próbáljuk meg. Mit nem szeret? Játszok. Tévét nézni. Nem szeretsz tévét nézni. Nem annyira. Hát nincs az a baj. Ja. Na nézzük, a dedikált óráért, Morning Show-s óráért, így szól a harmadik kérdés. Melyik filmben játszott együtt Anthony Hopkins, Edward Norton és Ralph Fiennes, vagy Ralph Fiennes, többféleképpen mondják. Fingom nincs hogyan. Úgy. Ki mennyire ismeri a színészt? Anthony Hopkins, Edward Norton és Fiennes. És Ralph. És Ralph. Fiennes. Az a Fiennes. A Fiennes és Ralph. Ez valami régebbi film lehetett. Na, mondj valami gyorsan. Nem olyan nagyon régi. De azért nem is új. Nagyon közepes. Mit mondtál? Vörös sárkány. Az. Hát én azt mondom, hogy jó. Azt mondom, vegyük el tőle. Vegyük el. Jó volt. A remetit kimondtam, vagy a redet. Valami vörös jött, igen. Mivel is két hetet tologatom már ezt a kérdést. És már te is unod ma rára. Jött valami vörös. Jó van, na hát egy kicsit jobb napod lesz, Mara, jó? Úgy. A várakozás közepette. Na, akkor már a hetem az már jó. Na, látod? Tehát a holnapi napot kell megvárjam, és akkor teljes lesz. Picit hozzátettünk, hogy jó, jobb kedved legyen. Ha már munkád nincs, reméljük lesz. Köszönöm szépen, aranyosak vagytok.
Oké, köszi a játékot. Azért nem tudtam játszani. Köszönöm. Puszilunk. Sok sikert holnapra, remélem visszahívnak. Oké, köszönöm. Ciao. Hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Ki mondta? 6 perc múlva 9 óra, jövünk a hírek után. A Klassz FM-en. 9 óra múlt 9 perccel, ha egyszer bekapcsolva maradna a mikrofon. Aj, de durva dolgok hangzottak itt el. A betyárját, ez is, hogy utálom. Igen, szóval egyszer. Mégis egyszer majd abból kell műsort csinálni. Képzeld el, hogy mi, hogy utáljuk. Egyszer abból kell műsort csinálni, ami elhangzik itt a stúdióban. Miközben óriási lenne. Madonna énekelt. Madonna volt, igen. Ja, szóval igen, hát az óriási lenne. Nem tudom, hogy mi lenne velünk hosszú távon, de rövid távon szórakoztató műsor lenne. Csak veszélybe kerülne. 8, igen, míg be nem ér a főnök. Igen. Hát, a pasik ilyenek, megbeszélnek. Az a csajok is ilyenek egyébként. Persze. Ők is beszélnek mindenről, nem? De a pasik aztán tényleg. Így van. A pasik tényleg mindenről. Így van, és akkor így pont meg lenne cserélve a dolgok. Tehát, hogy Tóth Gábort nem hallanátok, mert vele beszélgetnénk akkor, amikor ugye éppen... Igen. Ki van kapcsolva? Bekapcsolódott. Egyébként meg mit tudom, azt a cikket beszélnék meg, ami most meg van nyitva véletlenül az oldalomon. Eljött a nagy nap, az a kiskapura, 3 fontos tipp kezdőknek. Ezt most nem értem, de talán jobb is, nem baj. Nem baj az. Nem baj, nem ezt most nem hírt el este, mert nem kell értenem. Fogorvosnál is benneteket hallgatnak, és itt a buszmegállóban is tiszoltok. Köszönjük szépen. M6-os 45-ös kilométer lehajtójánál baleset van, ez Börni küldte nekünk. M0-ás az M1-es felé Dunaharasztitól torlódik, 10 kilométeres a sor. Oka, hogy a Nagy Dunahíd egyik sávját lezárták. Magyar közút. Miért nem lehet nálunk éjjel dolgozni? Tovább mosolygó szépen, drága. Brumi Maci kérdezte. Aztán a Nagydoboson trafi, a Szálka felől érkezőket mérik, a Sesták küldte nekünk, M3 a 117-es, 118-as kilométerénél, Pest irányában kamion az árokban, szervek már kint vannak, fél sáv lezárva. Mi pont adminisztrátort keresünk Tolna megyében, adjátok meg a számunkat a hölgynek. Menő. Írta nekünk ezt egy hallgató, ugye Mara számára gondol, beszélünk Marával, és ha ő hozzájárul, hogy kiadjuk a számát, akkor természetesen továbbítjuk, és hát ha jó hallott meg jót, és jó találkozik jóval, és akkor tudunk segíteni. Ezért jó, ha az ember adásban elmondja, hogy nagyon éppen jó. Nincs munkája, és hol szeretne munkát, hát ha tudtunk neki segíteni egy kicsit. Csopronnál 10-12 kilométeres sor van a határnál, alternatív útvonal sajnos nincs, már minden megtelt. A Szerémi út kifelé tartó oldalán az Újbuda Center vonalában 2 terautó szendvicsbe fogott egy személyautót, ott is nagy a buli. És igen, 7 kilométeres torlódás Ráckevétől Érdig munkavégzés miatt, munkások sehol, csak terelész. Terelész. Ez hogy lehetséges? Kérdezi egy hallgató. Hogy nincsenek munkások? Lezárják az utat, de nincsenek munkások? Hát ez... Hogy fordulhat ez elő? Hát még csak előkészítik az utat. Ja, egy napig csak szoktatják az embereket, igen, a terelés, persze, az, hogyha valaki, igen, még nem szokta meg, ne üssön el érő munkaerő. Így van, meg ne kiabáljon be neki, és akkor a harmadik, negyedik napig, ha arra jársz, mert tudod, hogy megvan a terelés, ja, és már ott az ember. Tehát folyamatosan szoktatják hozzá, igen, őket. Aha. Akkor holnap megjelennek a munkagépek, aztán a munkagépek mellé munkások is jönnek, és akkor a negyedik napon elkezdődik a munka. Így van. Jól látod. Összeállt. Jaj, olyan rossz indulatúak vagytok, de tényleg, hát most... Kik? Lehet, hogy csak elmentek ebédel. Ja, mondjuk 4-10-kor az még nem. Lehet, hogy csak reggelizni. 10 óra izni. 10 óra, igen, elkalották Gábor. Miért? A betyár diétát nyomják. Vagy mit tudom én, melyik diétánál fontos a 10 órai. Igen. Na, egy érdekes kísérletnek lehetünk szem- és hűltanúi, ha előveszünk egy bizonyos kalkulátort, és szerintem ezt minden ember szívesen kipróbálja, mert hogy a biztonságos szex előnyeire hívja fel a figyelmet egy online kalkulátor, és brit, hát hogy is mondjam, egy brit cég, most tök mindegy, hogy melyik, létrehozott egy online kalkulátort, és azt mondja, hogy ha te ide... A British Calculator Corporation. Így van, azt mondja, hogy ide, ha te beütöd, hogy hány párkapcsolatod volt eddig, akkor a kapcsolati hálók elméletein alapuló alkalmazás tudatosítja benned, hogy te tulajdonképpen hány embert veszélyeztettél, ha nem védekeztél. Ez egy érdekes dolog, félig komoly, ugye, mert hogy a védekezésről is beszélnek, és a védekezés fontosságáról,
Másrészt megtudhatod, hogy ha te valakivel, vagy X számú nővel vagy férfi voltál együtt, akkor közvetett formában te valójában hány emberrel szeretkeztél, és hány emberrel találkoztál a nagyvilágból, mert a kapcsolati hálókat összeveszti, és kiszámolja neked. Egészen megdöbbentő számok jönnek ki, úgyhogy vallanotok kell, és elmondom, hogy hány emberrel találkoztatok, vehettetek át dolgokat, terjesztethettetek, vagy kaphattatok elvileg, ha nem védekeztetek. Ugye hát ez egy fontos dolog azért, és ez egy szellemes felvilágosítása a fiataloknak, hogy számszerűsíti, hogy igaz, hogy te együtt voltál 10 nővel, de mégis jó, ha tudod, hogy X mennyiségű nővel voltál, vagy férfival közben, és vettél át, vagy adtál különböző dolgokat. Akarjátok tudni a szörnyű igazságot? Hát persze, nagyon jó. Vallanatok kell. Az első kérdés, amit ez az online program feltesz nekünk, hogy nekem volt szexuális kapcsolatom férfival vagy nővel. Kivel kezdjük? Mind a kettőtöket lefuttatjuk. Ha is, akkor mi van? Na most hova ütök? Hát, ugye? Tehát hova igen. De ha maradjunk annál, hogy nőkkel volt kapcsolat. Hát 11-kor valaki leverte a lámpát egy székkel, onnantól kezdve nem emlékszem semmire. Na. A következő kérdés, amit feltesz, hogy hány emberrel volt, hány emberrel aludtál együtt, de náluk az együtt aludni az ugye az kapcsolatot jelent. Lefeküdni valakivel, ugye tulajdonképpen az angol azt így mondja, hogy különböző korosztályokból. Tehát be kell azt x-ellet, hogy... De hogy én hány éves voltam? Én hány éves vagy ők hány évesek? Nem, hogy ők hány évesek voltak. Igen? Hogy ők hány éves nőkkel voltam eddig együtt? De javasol, lehet, hogy azt mondja, hogy amikor te annyi idős voltál, akkor hány évesre voltál együtt? Hány fővel voltál? Nem úgy van? Mert hát... Mert hogy hány éves? Nem. Ez azt mondja ez a program, hogy, tehát, hogy választ ki a korosztályt. A korosztály? Aha. Jó, válaszunk. 16-tól 19-ig. Feri. 16-19 éves, az nyomorúságos időszak volt az én életemben is. A csókolózás nem ér, ugye? Tehát itt konkrét szexuális kapcsolat. Igen. Attól függ, hogy... Hogy hol csókolt, vagy hogy mennyire csókoltuk egymást. Egy. Nem, hogy a 16 és 19 év közötti nőkkel voltál kapcsolatban. Egy. Oké. Okay. 20-24. Igen. Azt már szerettem. 20-24. És akikkel nem védekeztél, ugye fontos, ez a kampány arra hívja fel a figyelmet, hogy akivel ugye nem védekeztél, mert ott lehetnek különböző. 24. Hát, hogy is mondjam, kisebb-nagyobb félreértések. 20-24, beütök 8. mondjuk 8-at. 25-34. Istenem. Gyönyörű kor volt, amikor szabad voltam 10 évvel ezelőtt. De nem te voltál 34, hanem a... Igen, tudom, hanem hogy én szabad voltam, akkor pont az a korosztály volt meg, akikről 10. most beszéltem. Basszus, válaszolja, már annyira várom a 60-70-et. Igen. 35-44. 2. Ja, én 5-öt írtam, 2, visszaveszem. 45-64. 1. 65 plusz. Az ne kamulj! Jó, nem volt egy best of koncert. Fiatal voltam, és kellett a pénz. Írd már be 2-t. 2-t. Annyira meg akartad kóstolni ezt a házi snidlinges kecske sajtot. Kecske sajt. Igen, most azt mondja, 24 összesen. Igen. Tehát ezt kiszámolja neked, ugye ez nem túl bonyolult matekai művelet, hogy 21 összesen, hát azért ehhez még hozzá kellene adni. Nem minimum kell, egy nullát Feri esetében, ugye? Ne, hogy is. Ha nem kettőt, jó. Fúj, na most rámész arra, hogy kalkulálja ki neked, hogy hány emberrel érintkeztél te tulajdonképpen, és egészen megdöbbentő a szám, ami kijön, mert elmondja neked, hogy 7.316.700 mi van? 7.316.700 a kapcsolati hálókat ennyi nézi. Ennyi nőhöz jutottam el, látod? Tehát ennyi mindenkivel találkozhattál te, ugye, nővel, férfivel, azokon a nőkön keresztül, akikkel te együtt voltál, mert hogy ők is voltak igen. együtt, akikkel együtt volt, ők is voltak együtt, tehát ugye a kapcsolati hálót nézi. De akkor várjál, ennek a fele férfi. Hát, hát az én nőim, akik ebben benne vannak ebben a szolid számban, ők valószínűleg más férfival igen, is voltak. Igen. A partnereiket nézi, a partnerek partnereit, a partnerek partnereinek a partnereit nézi, és így folyamatosan nézi meg, hogy tulajdonképpen hány emberrel találkoztál te ebben a formában. Igen, egy csomó sógor és sógornő. Hány ember? Igen. Jutottunk el egymáshoz, mert ők is hozzám akkor, ugye? És én is hozzájuk. És ezért fontos védekezni. De érdekes lenne ezt így látni így papíron, vagy egy ilyen tablón, mint a családfa. És térképet rátenni. Az arca ilyen kis kaján. Kis pajzán mosolja. Hát a sztori meg a best csinál ilyeneket, hogy a celebek, akik ugye összeérnek, és akkor ilyen kapcsolati hálóban látod, hogy a csajok hogy vándoroltak az egyik milliárdostól a másik milliárdosig, műsorvezetői, másik műsorvezetői, kivel voltak együtt. És legalább tudod, hogy kb. Kitől kaphattad el. Hát azért, amiről már nem ír.
A best. Ebben az esetben azért azt nehéz lenne neki bebizonyítani és felgöngyölíteni, mert azért ott mindenki mindenkivel kavar. Tehát 7 millió. Gyönyörű. És maga a kampány egyébként érdekes, azt mondja, hogy fontos, hogy a fiatalok megtanuljanak védekezni és a szexuális úton terjedő betegségek ellen felkészíteni magukat, megismerni, és hát egyszerűen a védekezés fontosságát egyébként tudomásul venni. Tehát jó az ötlet. Jó az nagyon ötlet. Nagyon jó. Mi van akkor, ha valaki igen? Csak egy emberrel volt. Ezt mindjárt beütöm, Jani, nem? Hát, ez van egy ilyen emberünk is, aki ugye hát szűzen ment. Ja, igen, ez én vagyok. Ja, mindig elfelejtem. De az nem jó. Szűzen hátoszolt, és Móri elvette a legnagyobb kincsét. De nem az első évben, hanem azt, hogy a 10. évfordulónkban. Igen, és jó, véletlenül. Az volt az ünnep, mi? Jó, beütöm, hogy woman, oké, beütöm, hogy volt 2016-19-es ilyen puszi a... Beállok srácok a célkeresztbe, igen. Volt 2016-19-es, 20-24 kimaradt, 25-34 egyszer fejben, 30-35-40. De Mónikát nem számolhatod bele sehova. Nem, Mónit nem számolhatod bele. Nem, megállt Jánosnál. Nem, hagyd segítsek egy picit, nem, ezt most az én esetemben úgy kell vizsgálnod, hogy... hogy mivel csak ugye a tenyeremmel kerültem kapcsolatba, a feleségem előtti hány éve, nem is tudom, hogy 30 évben, ezért azt kell megnézned, hogy hány emberrel fogtam kezet áttételesen. De várjál! Érted? Te most mennyi vagy? 45? Igen. Mióta vagy Mónival? 20 éve? Több mint 20 éve, igen. Akkor voltál 25? Igen. 24 évesen vesztettem el, ugye? Akkor az egy. Amikor a katonatársaim megerőszakoltak. Végre megszabadítottak tőle a katonatársaim. Jó, beütöttem akkor 3-at. 65 pluszban nem kalandoztál egyszer? Nem, értél? 30 fölötti barátom nem volt. 35, a 35 nem. A 25, akkor 25-34-et azt kiveszem. 20-24-re beütök egyet, egy ilyen kegyelemszúrást. Jó, igen. Egy szánalom. Mert a szilveszteri partin visszanézett, már mentek volna el egyébként, és akkor ott látta, hogy ott a sarokban ott heverek és sírlogálok én fél doboz, vagy hívják a kommentes sörrel, mert nekem az is elég volt, és akkor hátrajött, visszajött, és akkor hátracibált, és a göngyölegnél megcsinált. Igen, így tört. A göngy, ez nagyon fontos, hogy a göngy. A göngyöleg mellett közvetlenül, hogy a szakácsok szóltak, hogy siessek, nem már zárnának. Igen, és nagyon hangos. Igen, de azért nagyon készítettek mellé, még ételhordóban némi, hogy hívják ott, marcipános diós tortát, ami még megmaradt, egy letört fejű marcipán mennyasszonyt, ami a tortáról száll. Jó. És egy üres kartonlappal betakartam. Igen, akkor most lásd, kegyes voltam hozzád, kicsit túloztam, beütöttem 3-at. Ne csinál! Nem már! Milyen korosztály? Jó, de beütöttem. Maradjuk a realitásoknál, ne az álmaimról. De az álmairól beszéljünk. Jó, nézd, akkor most Mili belóg a kezem, jó, beütöttem 3-at. 10-19, 2, 20-24, 1, 25-34, 0, 35-44, 0, 45-64, 0, 65 plusz 0. Jó? Tehát 3. Jó? Kalkuláció. Kalkuláltam. Kalkuláltam, megjelent egy smiley-e, nem. 576.816. Így is. 516.816. Ugye itt az évet is kell, hogy nézze, hiszen minél fiatalabb a lány, ő azóta annál több mindenkivel találkozott, nem? Vagy ez nem így van? Hogyha 10 évvel ezelőtte volt. Nem, a minél idősebbet x-elzve. Ja, a minél idősebbet x-elzve, igen. Ők, ugye, tehát az én 7 millióm az jelentősen köszönhető a 265 pluszosnak. Igen, hát ők az elmúlt 40 évben azért oda pirítottak. És akkor például van-e olyan közös meccésű hang? Van. A mi életünkben. Biztos, hogy van. Ami összeér. Senkivel nem voltam Békés-megyéből. De én nem csak Békés-megyében voltam, és képzeld, hogy Békés-megyeiek is kufircolhattak más. Biztos nem. Máshol is. Szerintem nem. Jó, ebből a háromból én nem akarok magamnak senkit. Nem tudti, mert hogy hívják, egy teljesen más szegmens. Nem, közös nincs. Tehát, hogy közös... Nem úgy közös, hanem akivel összeérhet a hét. Nem volt egy haknyitok azon a bulin, ahol engem, tehát az egy is visszanézett, és utána jó, mi voltunk, na. Nem láttál 20 évvel ezelőtt egy ilyen Ursula kinézetű lány, de egy kicsi kopasz hátizsákos srácot, vagy akkor még nem egy kicsi hátizsákos. Nem, szimacátros, álljon minden pólós. Kicsi szimacátros, hátizsákos, nagyon tiltakozó fiatal srácot berángatott a göngyöleg mögé. Igen, nem. És látta, és közben kiabált a srác, hogy nem. És hallottad, hogy igen, ne, végre. Ne. Van elég bajom. A konyhának a lengőajtó, hogy járt kisbe, és még hallott, hogy nem, még erre nem készültem fel. Nem, illetve nem így mondtam, mert akkor ugye mutáltam. Nem, készültem fel. De jó, a maga a kampány egyébként szellemes, nem? Amire fölhívja a figyelmet, igen, az komoly dolog. Magadat nem mered beütni, vagy de, mi van? De beütöm, csak az a baj, hogy milliárdot szerintem nem tud kijelezni. Igen. Gyerekek, hát nekem is van múltam.
Hát nekem is van múltam. Erről akarunk hallani. Na, nézzük azt. Halljuk a legendát, amit te terjesztesz. Jó, azért portyáztam. Hát gyerekek, mi azért egy hátrafelé nyilazó portyázó nép vagyunk. Hát ezt a hagyományt azért életben kellett tartani. Na nézzük azt, hogy várjál, kiütöm Jani számait. Ne csak írjál mögéjük egy nullát. Újra belépek a programban. Mennyi van? 7 millió? Az egyébként szép szám. Azt mondja, hogy nővel vagy férfivel. Hát, ugye már... Is. Ja, jó, ugye? Hát most... És mi számít annak tulajdonképpen? Na mindegy, ezt ne kezdjük el boncolgatni. Jó, azt... Hát most amit sem mi számítom, hogy ezt fel is a kapcsolatnak, de hát tudjuk, hogy nagyjából mi. Oké, 16-19 éves volt. Volt. 20, az, ami 65 plusz és a 45, most 45 vagy akkor volt 45? Amikor megvolt az eset. Akkor a 45-64 és a 65 pluszban kiestem. Tehát abban nem vagyok. Hát. 20-21-25-31-35-44 mindegyikben volt. Aha. Mindegyikben volt. Van ahol több, van ahol kevesebb. Beütöttem a 20-24-re mondjuk egy 10-et. Aha. Visszafogott. Na kérdem, de legyen, nem 10. 25-34 az azt mondja, akkor én voltam 25, megnézem, hogy visszapörgetem az időt, miről beszéltek, tudod? Nagyon számolod, az még mehet, jó? Az még mehet, mondjuk beütöttünk oda mondjuk szintén 10-et, 35-44, abból kevesebb volt. 45-64, 0, 65 plusz 0. 65 plusz nem volt? Nem éltünk még igazán. Azt kell, hogy mondjam, nem éltünk igazán. Az a baj, hogy lesz. 7.711.598. Ó, remélem, ez nem az én 7 millió. Ez a havi fixed. Jó, nem igen, mutat az RTL, ez most már. 7.711.598 emberrel találkoztál, aki neked átadott, vagy te átadhattál elvileg valamit. Ugye fontos, kéri a program, hogy úgy üsd be, hogy akiknél nem védekeztél, hát ugye azért az ember egy csomó mindenre nem emlékszik, nem? Volt nálam, vagy amire nem akarsz emlékezni. Igen. Hát, igen. Amikor szerződés hosszabbításkor lefújták a kokszot az üvegasztalról, és téged dobtak fel. Na, de milyen szerződés? Ja, hát, mondjuk az sima. Hát, hogy azért ott vesz az ember egy nagy levegőt, és azt mondja, Isten. Hát, ez valahol azért dermesztő. Az valahol dermesztő. Hogy ilyen kicsi a szám. Mi? Nem is az, hogy kicsi a szám, hanem hogy tényleg, ha a kapcsolati hálót nézzük, akkor azért itt ennyi emberrel találkozhattál. Nem? 7 millió. De valahogy sosem volt baj, vagy legalábbis nem érezzük, hogy hordozók lennénk, nem? Tehát nem volt ilyen téren baj, nem? Hála Istennek nem kellett még vagy menni. Vagy ültél te már azon a lépcsőre, amikor azt mondod, Istenem, csak ad, hogy bőrgyógyászatra gondolják. Hogy azt higgyék, hogy bőrgyógyászatom vagyok. Ismerős. Nem. Téged nem zavar, mert te már megszoktad. De mi van azokkal, akiknek friss volt az élmény? Ők most nagyon dolgoznak, hogy igen, mi a program neve, kérdezi valaki. Felrakjuk a Facebookra, jó? Az elérhetőséget, és akkor meg tudjátok nézni. Már fönn is van. Már fönn van. Laci, hogy lehet megvan? Ilyen jó? Nem véletlenül vagy te az, aki, Laci. Nem véletlenül dolgozol te ebben a stábban. Így van. Már fent van. Jó? De bemondhatjuk a weblapnak a címét egyébként. alazjanit.com. Ezt keresi. De valakinek ebben a csapatban romantikusnak is kell lenni. Nem lehet az, hogy itt három olyan ember ül együtt, aki folyamatosan vadászott, folyamatosan csajozott, és akit lehetett, elkapott. Hát te vagy az igaz szerelem példaképe. Te kerested az igaz szerelmet, és te voltál az, aki nem adtad magad könnyen. Te érted, meg kellett dolgozni. Egy ilyen karakter is kell. Hát nem lehet az, hogy most mindhárman érted mindenkit. Hát volt két ilyen, meg... Rajtam melózni kell tényleg. Ha azt az nem olyan, kaphatott hogy meg akár. Menjünk partnerhelyzetbe. téged bárki nem kaphatott meg. Jó, hát gyerekek, akkor azért egy genetévis időszak volt. Hát azért az... Istenem. Ott maradtatok egy-két forgatási helyszínen. Egy-két buli repcsi. Valamit szívesen felejtenék. Néha főriadok éjszaka. De néha főriadok éjszaka, amiket az... én ott láttam, gyerekek, ezeken a bulirepcsüken. Ha csak láttad, akkor viszont nagy a baj. Amit én ott láttam, amilyen szobákba én benyitottam, meg kimentem, meg fú, voltak ott érdekes dolgok. Egy éjjel bekopogtatott hozzád egy üveg metaxával, Lala és Hozsó. Igen, és mellém, igen, de akkor már együtt feküdtem Mohamennel, és nagyon fújtunk, mint a vadmalacok. Kicsit megsimogatta a fejedet. Ne félj, Balázs! És azt mondja, hogy küldenék egy dalt. Igen, mindenkinek, aki szereti. Na, van egy játékunk, drága mosógépek.
Ezt ne felejtsétek el. Szóval, hogy hangzik, ha valaki ide kapcsol. Az gondolja, hogy megőrültünk. Drága mosógépek, ne felejtsétek el, hogy zajlik egy játék, mert hogy be kell, hogy nevezzétek gazdátokat, és meg kell, hogy kérjetek bennünket, hogy szóljunk a gazdátoknak, hogy cseréljenek le benneteket. Jó? Tehát a mosógépek írjanak nekünk a mosógép@classfm.hu e-mail címre, hogy miért kellene, hogy őket lecseréljük. Például nagyon helyes e-mailek jönnek, kedves Morning Show, azt mondja, hogy engedjétek meg, hogy bemutatkozzam, ilyen és ilyen típusú berlini mosógép vagyok, de nem beszélek németül, koromat nem tudom, mert gazdáim egy szerelőtől szabadítottak ki, egy zsúfolt pincéből, ahol többünket tartottak fogva, ki tudja mióta. Szerető gazdáimnál már 8 éve szolgálok, nem mondom, hogy gondtalan évek voltak, éppen ezért írok nektek. És akkor leírja, hogy nem panaszkodhat, sokszor kérdezi magától a depresszió határán, hogy mikor lesz már ennek vége, hányszor kell még a dokimnak azt a rusnya pofáját néznem, elviselni, hogy turkáljon benne, és segítségre van szüksége, nyugdíjba akar menni, egy kivérhet mosógép. Nagyon jó a levél, ilyeneket várunk, és jövő héten naponta egy családot, illetve egy mosógépet boldoggá teszünk, őt kivonjuk a forgalomból, és a családot megörvendeztetjük egy új mosógéppel. Ez mindig jó. Ez mindig jó. Új dolgot kapni, jó, hát ha még szükség is van rá, az meg a legtutibb. Van, aki azt írja, Indezitirén vagyok, egyedülálló háztartással alkalmazott. Az első munkahelyen teljesítek szolgálatot, már idejét se tudom mióta. A memórián kopik, nehezebben koncentrálok már a feladataimra. Mostanában suttogásokat hallok magam körül, gyanítom, hogy a nyugdíjazásom lehet a téma, mert az én gazdaasszonyom nagyon félti a lelkem, és attól tart, hogy az elmúlás gondolata foglalkoztat. Pedig én csak nyugalomba szeretnék vonulni. Elfáradtam. És akkor leírja. De helyes. Belefáradt a rengeteg fűtőszál transplantációba. Igen. Ma reggel nyitva felejtették a fürdőszoba ajtaját. Vártam, hogy talán szükség lesz ma is a munkámra, de csalódnom kellett, kíméletre szorulok. Egyszer csak ismerős hangokra lettem figyelmes, megnyugtató volt. Klassz FM. Igen, Klassz FM a rádió. Amit hallottam, kicsit megrémisztett első hallásra, majd minden bölcsességemet összeszedve rájöttem, elérkezett a várva várt pihenőidő. Írja nekünk ezt Irén, a mosógép. Elégedett vagyok Barbara háziasszonyommal, de szeretném most már magamat nyugdíjaztatni. Szabadságom reményében fogadját, szeretettel egy idős hölgy tiszteletét, Indezit Irén Székesfehérvárról, az óvoda utcából. Gazdasszonyomat egyébként nagyon kedvelem, Editnek hívják, tegnap volt a névnapja, kicsit sírt, de azt hiszem örömében. Szóval ilyen helyes e-mailek jönnek, aranyosak. Írnak nekünk mosógépek, és van, aki versformában küldi el, hogy miért szeretné, ha nyugdíjazzák, van, aki csak kér, van, aki meglehetősen szomorú hangvételű e-mailben tudatja velünk, hogy megérett a cserére. Küldözgessétek szépen, drága mosógépek, az e-maileket, és aztán jövő héten sorsolunk, jó? 5 mosógépet nyugdíjba küldünk. Nagyon jó, nagyon nagy ajándék tud lenni. Nagyon ajándék tud lenni, így van. 12:01, ha van friss közlekedési híretek, küldjétek, mi pedig jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 3:40 lesz, 4 perc múlva itt vagyunk, jó reggelt kívánunk mindenkinek, mutatjuk, hogy mivel is foglalkoztunk ma reggel. Tudományosan megfejtettük a dallamtapadást, és kértünk hazai popsztárokat, hogy telefonáljanak be, hogy amikor nekik van dallamtapadásuk, van-e olyan, hogy a saját dalukat éneklik. Mert ugye hétköznapi embereknek nekünk van úgy, hogy tényleg felkelünk, és egy dallal ébredünk, és nem tudod megmondani, hogy miért dudolsz Ákos Lambadát, Kaomát, Dolly Rolt, vagy Bonnie Tylert, csak nem tudod kiütni a fejedből. És Feri ezzel a betegséggel jött be ma reggel, hogy énekel egy dalt, egy bombondalt. Így van. Ugye? Nem vagyok, James. És megőrülsz, és kétszer elénekelted, és egy fél ország felkiáltott, hogy úristen, már én sem tudom kiverni a fejemből. Jó, mondjuk, ahogy én énekelek, az is benne van a papliban, de idegesítő tényleg, és saját magad számára a leginkább. Igen, és kiderült, hogy Török Tomi minket hallgat egészen reggel, sőt, már 7 óra után fenn is volt, és felhívott minket, hogy segítsen. Nagyon helyes volt, úgyhogy beszélgettünk vele egy kicsit. Valami itt volt, ami drága Gáborunk, megfejtettünk, illetve pontosabban ő, mi csak asszisztáltunk, különböző diétákat. Beszélt az Atkinsről, beszélt a paleóról, az egész beszélgetés egyébként fönt van a morningshow.hu-n, és megint kiderült, hogy együnk mindent, és ne együnk semmit. Így van. Ugye? Szóval nehéz igazságot tenni. Gábor elmondta, hogy melyik diétát szereti jobban, melyiket kevésbé. És azt is bevallotta nekünk, hogy megint bűnözött, mert hogy feltépte a köleses dobozt. Szörnyű ez az ember. Igen, pokorra kerül. Előbb-utóbb, ha ilyeneket csinál. Na, erről volt szó ma reggel, ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 10 perc múlva pontosan. 10 óra. Ha Gábor szeretnétek visszahallgatni, akkor a morningshow.hu-n is
De jó, hogy szóltál. Podcastbe is vissza lehet, ugye? Podcast iTunes. Ez már egy külön nyelv. De van, be tudod állítani magadnak, hogy kik akarsz visszahallgatni. Alapfelhasználói program az iOS-ba a podcast, ott van. Vagy podcast ott van, látod? És akkor ott szépen rá tudsz keresni hanganyagokra, és be tudod magadnak állítani, hogy kiemeltek, toplisták, saját podcastok, persze. Podcast. Hát és beállítod, és ugye telefonon tudod, az iOS-on, hát nyilván Androidon is van ilyen, hogy vissza tudod hallgatni. Ugye oda is töltjük föl. Zsűl tölti a... vagy automatikusan megy a podcastekbe, és akkor ott vissza tudod hallgatni. Tehát nem kell bejött Morning Show.hu, és akkor azon keresztül, hanem a telefonodon is. Én ennyire szállalmas vagyok, hogy ezt írja, hogy önnek nincsenek podcastjai. Vennem kell? Be kell állítani toplisták, igen. Saját. Igen, nekem az Morning Show.hu van az első, ilyen retro házi buli mixek. Hát... minden van. Aha. Igen, fűrelítmikos hanganyag. Az is? Nem, a harmadik helyen a trioláról mindent. Gyerekek, ha akartok röhögni, de úgy röhögni, hogy közben mégsem röhögtök, érteni fogjátok, akkor... Bence? Nem. Fűrelépni ihos, éjjel étkezem. Jó, tehát, hogy mit lehet megcsinálni a 24. században, fűrelépni ihos, üsétlenül YouTube-on éjjel étkezem. Tehát egyszerre kínosan érzed magad, és egyszerre egyébként nagyon jól szórakozod. Nem vicces, de közben, ha valaki szereti ezt a fajta humort, akkor mégis az. Tehát fűrelépni ihos, éjjel étkezem. Aha. Edda paródia? Edda paródia, itt most 2015-ben. Fűrelépni ihos. Na, hívjuk a nap hallgatóját, ha mondja, hogy Morning Show övé az ajándékcsomag. Ha nem mondja, akkor kap plusz ajándékot. És igen, plusz ajándékot kap, és aztán gyorsan búcsúzunk is. Most benyomtam a top listákat, első a Morning Show, a második nálam is a retro házi buli mix. Bluetooth-on összehangolottunk? Halló? Laci? Csak ráül biztos a fenekével. Okay. Az SMS így szólt, nem igaz, hogy a zenészek alszanak, viszem suliba a gyereket, Big Daddy. Egy Lacát keresünk, mondjátok meg, hogy mi voltunk. Tehát magánszámról csörgünk ilyenkor is, azért nem merte föl, hogy csak fölvet és nem szólt bele? Vagy lehet, hogy a feneke vette föl? Ugye a hátsó zsebében van a telefonja. Na, hát a Lacit választottuk, mi a naphallgatójának, írtekünk SMS, nagyon helyes volt, hogy ugye mondtuk arra reggel, hogy a zenészek nem fognak úgyse telefonálni, ő írta, hogy nem igaz, hogy alszanak, viszi suliba. Egy rendes apuka, a Big Daddy, és ezért gondoltuk, hogy ő legyen a naphallgatója, csak nem vette föl. Jól van, na, hát ennyi volt már, a mosógépek írjatok, jó? mosógép@classfm.hu az e-mail cím, ha valóban megérdemlitek a cserét, a kisgazdátok tényleg rászorul, és nem, egy negyediknek kell az új majd a háztartásba, akkor írjatok nekünk jövő héten. Sorsolunk, jó? Csabi még mindig nincs, Gábor van. Tud élni ez a fiú, gyerekek. Egy hete Szabira elmondani. Így van, Abaházi Csabi akarok lenni. Elképesztő. 555-55-00 a telefonszám, kérjetek Gábortól. Dalt, mi pedig jövünk holnap 6-kor. Szevasz, hello! Ciao. Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.